Hare Krishna. Hare Krishna. Welcome everyone. Mindenkit szeretettel üdvözlök. We are, today is what, September the 7th, 2025. 2025. szeptember 7-e van. Our last session was at the end of April. A legutóbbi találkozásunk április végén volt. So that's 4 months. Ugye akkor 4 hónap, több 4 hónap. Time flies. Az idő röpül. Yes, 4 months. We're beginning today, so last time we finished the 6th canto. Legutóbb befejeztük a 6. éneket. Where we learned about Ajamil. Ahol hallottunk Ajamilról. And his experience with the holy name. És az ő élménye a Szent Névvel kapcsolatban. With the holy name of the Lord and how powerful it is. Megtapasztalta, hogy milyen hatásos a Szent Név. What do we also see? We also see Indra. Láttuk Indrát is. And his offense to his spiritual master. És azt, hogy sértést követett el a lelki tanítómestere ellen. And the danger of doing so, the disempowerment which came from that. És hogy ez milyen veszélyekkel jár. So many instructive pastimes throughout the Śrīmad-Bhāgavatam. A Śrīmad-Bhāgavatam tele van nagyon tanulságos kedvtelésekkel. And similarly in the 7th canto. És ez nem különbözik a 7. ének sem. So we'll be venturing into this wonderful one main pastime here. Ugye akkor el fogunk merülni ebbe a csodálatos kedvtelésbe. There's one main pastime. Van egy fő kedvtelés. Of course we all know Prahlāda Maharaj and persze valamennyien tudjuk Prahlāda Maharajot is. And Hiranyakashipu, his demon father. Hiranyakashiput, a démonikus apját. So it's great to be back. Szóval jó, hogy megint együtt vagyunk. I've been traveling quite a lot. Elég sokat utaztam. I went to America for 2 months. 2 hónapig voltam Amerikában. I was in the UK for 3 weeks. 3 hétig voltam az Egyesült Királyságban. But as they say, east or west, home is the best. Igen, tehát tudjuk, mindenütt jó, de legjobb otthon. So it's good to be back here in Budapest amongst you all. Jó, hogy itt vagyok ismét. I'd like to thank you all for taking the time out for being here. Köszönöm szépen, hogy rászánjátok az időt, hogy itt vagytok. As we continue our journey, rollercoaster journey through the Śrīmad-Bhāgavatam. És folytatjuk a hullámvasút utazásunkat a Śrīmad-Bhāgavatamban. Let us begin with our prayers. Kezdjük az imákkal. Om Jnana-timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Langayate Girim Yat Kripatamaham Bande Shri Gurun Dinataranam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. As always, we're going to recite these prayers by Sanatana Goswami. Szokás szerint Sanatana Goswami imáival kezdjük. He's absorbed in Śrīmad-Bhāgavatam. Ő teljesen elmerült a Śrīmad-Bhāgavatamban. And as he's absorbed, he's reciting the beautiful verses and pastimes of the Śrīmad-Bhāgavatam. És ebben az elmerülésében gyönyörű verseket mond a Śrīmad-Bhāgavatam kedvelésében. He feels great shelter. Ő érzi azt, hogy menedéket kapott. And spiritual inspiration. És lelki inspirációt. He feels such deep connection to Madan Mohan, his worshipable deity, through the Śrīmad-Bhāgavatam. És úgy érzi, hogy az ő imádandó istenségen Madan Mohanhoz való kapcsolatát a Śrīmad-Bhāgavatamon keresztül kapja meg. And in a deep, heartfelt outpouring from his heart, he composes these prayers. És ezeket a verseket szívből jövő őszinte inspirációból írta. They're from the Krishna Lila Stava. A Krishna Lila Stavaból való. Which summarizes and analyzes the first 45 chapters of the 10th canto. Amely a 10. ének első 45 fejezetének az összegzése. So we'll do call and response. Ugye akkor most megint felelgetősen fogjuk mondani.
Sarva Shastra Piyusha Sarva Shastra Piyusha Sarva Vedaika Satphala Sarva Vedaika Satphala Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Lokaika Drikprada Sarva Lokaika Drikprada Sarva Bhagavata Prana Sarva Bhagavata Prana Śrīmad-Bhāgavata Prabho Śrīmad-Bhāgavata Prabho Kalidvanto Ditaditya Aditya Shri Krishna Parivartita Shri Krishna Parivartita Paramananda Pathaya Paramananda Pathaya Premavarshyakshārayate Premavarshyakshārayate Sarvada Sarvasevyaya Sarvada Sarvasevyaya Shri Krishnaya Namostute Shri Krishnaya Namostute Madeka Bandhu Matsangin Madhika Bandhu Matsangin Madguru Manmahadhana Madguru Manmanadhana Mannishtarka Madbhagya Manishaka Madbhagya Madananda Namostute Madananda Namostute Sadhu Sadhu Tattayin Sadhu Sadhu Hatayin Atini Chochatakara Atidi Chochatakara Anamuncha Kadachin Mam Anamuncha Kadachin Mam Prem Narit Kantayospura Prematikhanyaspura. A volunteer to read the first. Valaki jelentkezzen, hogy olvassa az első verszakot. Yes. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó nektár, melyet az összes védikus szentírás óceánjából köpültek. Ó, a védák legkiemelkedőbb transzcendentális gyümölcse. Ó te, aki minden lelki filozófia és következtetés étkövével rendelkezel. Ó te, aki spirituális látást adsz a világ minden emberének. Someone? Yes. Ó, Isten a bakták életlevegője, ó Uram, te vagy a nap, amely felkelt, hogy elosztassa a Kali-júg a sötétségét. Te valójában Krisna vagy, aki visszatért közénk. Prabhu? Ó, Śrīmad-Bhāgavatam, tiszteletteljes oldalatomot ajánlom neked. Olvasásod által az ember transzcendentális boldogságot ér át, mert szótagjaidból a tiszta Isten szeretetesője mindig az olvasók. Téged mindenkinek mindig szolgálnia kell, mert Krisna inkarnációja vagy. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó egyetlen barátom, ó egyetlen társam, ó tanítóm, ó nagy gazdagságom, ó megmentőm, ó jó szerencsém, ó boldogságom, tiszteleteljes oldalatomot ajánlom neked. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, aki szentét teszed a szentségteleneket, ó a legfelsőttebbek felszabadítója, kérlek, soha ne hagyj el, kérlek, nyilvánulj meg szívemben és torkomban a Krisna iránti tiszta szeretet kíséretében. Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai! Okay, so we are going to cover this 7th canto in 3 sessions. 3 alkalmat szentelünk a 7. éneknek. Today, A mai nap, 2 weeks from today, so 2 we'll miss hét next múlva, week, and then finally at the end of the month. és a hó végén. Today we're going to speak about Prahlāda Maharaj Ma Prahlāda Maharajról fogunk beszélni, and basically the first few chapters of this canto. és ennek az éneknek az első néhány fejezetéről. Actually, we've got a lot to get through. Voltak éppen nagyon sokat kell ma vennünk. I'm wondering whether we'll be able to finish everything I have to say. Hát remélem, hogy sikerül mindent elmondanom, amit szeretnék. And then next week we'll be speaking about how the Lord comes in the form of Nrsimhadev in order to protect his great devotee Prahlāda. A következő alkalommal arról fogunk beszélni, hogy hogyan jelenik meg az Úr Nrsimhadev, hogy megmentse, megvédelmezze Prahlādot. And then finally what happens is that in the last few chapters of this 7th canto we hear about a discussion between Narad Muni and Yudhishthira Maharaj. Actually the whole canto is a discussion between Narad Muni and Yudhishthira Maharaj, but the last section focuses in on Varnashram. Igen, az utolsó találkozásunkkor Narada Muni és Yudhishthira Maharajnak a beszélgetésről lesz szó. Voltaképpen az egész ének ez, de ott lesz a Varnashram dharmáról lesz egy részletesebb beszélgetés. Very instructive. Nagyon tanulságos.
So one thing I just wanted to speak about is how we study Shastra. Szeretnék először arról beszélni, hogy hogyan kell tanulmányozni a szentírásokat. Everyone knows this story of the 7th canto, Hiranyakashipu Nishingadev. Mindenki ismeri a 7. éneknek a történetét, ugye Prahlāda, Nrisimhadev. And Hiranyakashipu, everyone knows. Mindenki ismeri. So, but here we are, and you're sitting here in this class, and you're going to hear the pastime again. És most itt vagyunk ebbe a városba, ebbe a terembe, és a lecke keretében megint meghallgatjuk ezt a kezdtelést. So, you may ask yourself, why am I sitting here? I know the story. Feltettitek a kérdést, hogy miért ülök itt? Hát ismerem a történetet. I could probably summarize the story in 3 minutes. Tulajdonképpen 3 perc alatt össze lehetne foglalni a történetet. And then you're all free to go. És akkor mehettek haza. Why sit here for 3 hours? Miért ülünk itt 3 óra hosszá? And listen to this foreign speaking guy, with translation going back and forth. És most hallgatjuk ezt az idegen nyelven beszélő pasit, akit még fordítanak is. So the development of transcendental knowledge is not a linear process. A transzcendentális tudás megszerzése nem lineáris folyamat. It's not about collecting more and more information. Ez nem arról szól, hogy egyre több információt szedjünk össze. Because today you can sit here and after 3 hours you collect a bunch of information. Nem arról van szó, hogy most 3 órát itt ülünk és egy csomó információt összeszedünk. And then next time there's more intake of information. És akkor legközelebb megint újabb információkat szedünk össze. And in that way you become an endless bank of information. És aztán egy óriási nagy adatbank leszünk. Yeah, you can learn so many things. Annyi mindent lehet megtanulni. But really, why do we sit in Bhagavatam class and I can't remember how many times we've been through the Bhagavatam. Nem emlékszem, hogy hányszor mentem végig dobd ki az ablakon. Nem emlékszem már, hogy hányszor mentünk végig ezeken a történeteken a Bhagavatamon. Technology is always problematic. I'm also. Ez a technika átka. So actually taking transcendental knowledge actually is more of a spiral process. A transzcendentális tudás megszerzése az inkább egy ilyen spirális folyamat. Yeah. So let's see if this is no, that's not what I want to do. Hold on. Let's see, speaking about technology. Nézzük csak, tessék, most beszéltünk a technikáról, most itt van. Yes. Right, so that's a linear process. Ez a lineáris folyamat. And then there's a spiral process. És van egy ilyen spirális folyamat. I'm not very good at this, you can see. Látjátok? As you probably remember. So there's the spiral. So actually, we hear these pastimes again and again and again. Ugye ezeket a kezdteléseket újra és újra és újra meghallgatjuk. And the reason we do this, the reason we undertake this process, és azért csináljuk ezt a folyamatot, is so that over time we can go deeper and deeper and deeper. Mert az idő múlásával egyre mélyebbre tudunk hatolni. And we can understand the essence of what we're hearing. És így aztán meg tudjuk érteni, hogy mi a lényege annak, amit hallunk. In a deeper way. És mélyebben megértjük. Okay. Just getting used to this. I sent the slides out, so devotees will have those. Ezeket a diákat kiküldtem, tehát a baktáknak elvileg meg lehet. And yeah. So over time, as we hear these things, the nature of transcendental wisdom is that it speaks to us according to where we're at. The nature of transcendental wisdom is that it speaks to us according to where we are at. Aha. Tehát a transzcendentális tudásnak a lényege, hogy úgy beszél hozzánk, amilyen szinten vagyunk. So it's about taking what we already know
and assimilating it deeper. Tehát ez azt jelenti, hogy elfogadjuk azt, amit már ismerünk, és még mélyebben magunkévá tesszük. We want to take these pastimes and the lessons we learn from them and really embed them within our hearts. Szeretnénk, hogyha ezek a kettelések szép lassan beköltöznének a szívünkbe. And so Shastra has to be read repeatedly and broadly. A szentírásokat ismételten és újra el kell olvasni, és egyre szélesebben. So it's two golden rules. We have to read Shastra repeatedly and we have to read broadly. Ugye ez az aranyszabály, hogy ismételten és szélesebben kell olvasni. When you first come across Shastra, Bhagavad Gita, Śrīmad-Bhāgavatam, we still have so many of our own conceptions. Amikor először olvassuk a sásztrát, a Bhagavad Gitát, a Bhagavatamot, még nagyon sok elképzelésünk van. And those conceptions block us from really penetrating what the message of Shastra is. És ezek az elképzelések, ezek akadályt képeznek számunkra arra, hogy igazán mélyre mehessünk a szentírásokban. But as time goes by, we hear, we chant, we associate. Ugye, ahogy az idő halad, hallunk, dzsapázunk, társulásokat kapunk. Our conceptions change. És a felfogásunk megváltozik. Our conditionings change. A feltételekhez kötöttségünk is változik. And hopefully our purity increases. És remélhetőleg a tisztaságunk meg növekszik. So, according to our state of consciousness, as we said, Shastra will then speak to us. Tehát amilyen a tudatunk, olyan szinten fog hozzánk beszélni a Szentírás. So, for example, Krishna, Arjuna at the end of the Bhagavad Gita, he says to Krishna, Karishye vachanam tava, I'm ready to fight, I'm ready to do whatever you want me A to do. Bhagavad Gita végén Arjuna azt mondja Krishnának, hogy kész vagyok arra, hogy harcoljak. Interestingly, later, after the Kurukshetra war, Érdekes, hogy a Kuruksetrai háborút követően we hear in the first canto of the Bhagavatam, halljuk a Bhagavatam első énekét. Arjuna and Yudhishthira, they go to Bhishmadev. Arjuna és Yudhishthira elmennek Bhishmadevhez. And there's a famous verse where Arjuna says that he's remembering and meditating on the verses of the Bhagavad Gita. És Arjuna mondja, hogy hallja és meditál a Bhagavad Gita szavain. And as he's remembering the words of the Bhagavad Gita, he's remembering Krishna's words, Arjuna's conclusion is that he should retire. És amikor emlékezik a Bhagavad Gitában Krishna szavaira, akkor Arjuna úgy dönt, hogy visszavonul. So it's interesting. At one point, Arjuna hears Krishna's words and says, I got to fight. Another point, he's meditating on those same words and he thinks, I have to retire. Tehát ugye érdekes, vegyük észre, hogy az első esetben Krishna szavaira úgy reagál, hogy úgy dönt, hogy harcolni fog, majd amikor meditál ugyanezeken a szavakon, akkor úgy dönt, hogy visszavonul. The words haven't changed. A szavak nem változtak The meg. instructions, Krishna's words, Bhagavad Gita is there, eternal. Igen. A Krishnának a Bhagavad Gitában elmondott szavai azok örökké ott vannak. But life is dynamic. De az élet az mozog. Our változik. life situation changes. Az élethelyzetünk is változik. And Shastra speaks to us according to our situation. És a sásztra úgy beszél hozzánk, hogy amilyen a helyzetünk. Yeah. So same words, but they incite a different call to action from Arjuna. Ugyanazok a szavak más cselekvést váltanak ki. So in this way, we have to go deeper and deeper and deeper into Shastra. Így módon egyre mélyebbre kell hatolnunk a sásztrában. And according to where we are, Shastra will instruct us. És ahhoz képest, ahol vagyunk, úgy fog beszélni hozzánk a sásztra. Therefore, we must come in touch with Shastra repeatedly. Ezért fontos, hogy ismételten kapcsolatba lépjünk a sásztrával. There's never a point where I know that. That's covered. Nincs olyan pont, hogy hát én ezt ismerem, pipa. You know, I need to read something new. Sometimes there's this tendency, I've read that before. I need something new now. Igen, nagyon sok, megvan bennünk ez a tendencia, hogy én ezt már olvastam, valami újat adjatok, valami új kell nekem. Second thing is we have to come in touch with Shastra and approach it broadly. És ez nagyon fontos, hogy a sásztrát
szélesen közelítsük. Please explain what you will explain. Yeah. Sure. I translate the word, but Yes. So that means we have to read the commentary. So initially we just read Prabhupada's books, of course. először természetesen csak Prabhupád könyveit olvassuk. And that has to be the focus. That's where we develop a foundation in Krishna consciousness. És ez kell legyen a fókuszban, és ez a Krishna tudat alapja. But when you read the commentaries from the acharyas, De amikor elolvassuk az ácsárják kommentárjait, you discuss with Vaishnavas, amikor megbeszéled ezeket a you vajsnavákkal, question from different angles of vision hogy különböző nézőpontból teszed fel a the kérdéseidet, same truth can be seen from many different ways, many different angles of vision. és akkor ugyanazokat az igazságokat többféle módon, több irányból is látod. And in this way, the truths of Shastra will go deeper and deeper into our hearts. Így a sásztra igazsága egyre mélyebben beépül a szívedbe. Yeah. So, number one, we have to read repeatedly. Number two, we have to read broadly. Ugye egyes számú szabály, hogy ismételten kell olvasni, kettes számú szabály, hogy szélesen értelmezve. So hopefully today we'll also be able to explain and meditate on some of the lessons we can learn from this pastime. És ma pedig beszélni fogunk róla, és meditálni fogunk ezeknek a ketteléseknek bizonyos aspektusairól. Okay, so Canto 7. 7. ének. Yeah, we heard in previous sessions about the 10 topics of the Śrīmad-Bhāgavatam. Ugye a korábbi találkozások során beszéltünk a Bhagavatam 10 témájáról. So it's described that Canto 7 is uti, creative impetus. A 7. ének a teremtő erő, impulzus. Yeah. Hát nem fordul. So what does it mean, the creative impetus? Mit jelent ez a teremtő impulzus? So we are not creationists. Mi nem vagyunk kreacionisták, So we don't believe in this idea of being a creationist. mi nem hiszünk a kreacionizmus gondolataiban, We don't believe that the Lord created the world. nem hiszük, hogy az Úr teremtette a világot. Does that sound challenging? Ez ugye kihívásnak hangzik. So, but you know, because we say that the universes come from the body of the Lord. Mert azt mondjuk, hogy az univerzum az Úr testéből származik. Actually, what we believe is that the universe or the material creation has been created out of the desire of the living entity. Tehát mi tulajdonképpen azt mondjuk, hogy az univerzum, az egész teremtés az élőlények vágyából. So this material world didn't come from the desire of the Lord, it came through the desire of the living entity. That's the seed, that's the very beginning. Ugye a kezdet, ugye ez a mag, hogy az Úr vágyából és az élőlény vágyából. Yeah, so one time they asked Prabhupada, why did Krishna create the world? Egyszer megkérdezik Prabhupádot, hogy Krishna miért hozta létre, miért teremtette a világot. There's so many problems here, so many obstacles, so much suffering. Why? Why would Krishna do that? Annyi gond van, annyi szenvedés, annyi akadály. Miért csinálta ezt Krishna? Why would he do that to us and put us here? Miért csinálta ezt velünk, hogy ide berakott minket? So the psychology is trying to pin the blame on Krishna. Tehát ilyenek az a pszichológiája, hogy Krishnát okolni. Prabhupada looked straight back at the devotee and said, because you wanted it. És Prabhupád szemébe nézett a tanítványnak, és azt mondta, azért, mert te ezt akartad. We wanted an alternative. Akartunk egy alternatívát. And therefore we're here. És ez lett az eredmény. So the creative impetus from which everything begins, the material world, everything. Tehát a kreatív impulzus, amiből minden kijött. The creative impetus is lust. Ez a bizonyos teremtő erő, ez a kévágy. Where there's lust, material life begins. Ott kezdődik az anyagi élet, ahol megjelenik a kévágy. And expands. És aztán csak kiterjed. Śrīmad-Bhāgavatam 5:5-8 says, Pumsa striya maithuni bhavmitam dayor mitho hridaya granthi mahu
aho griha kshetra sutapta vitar janasya mohoya maham mameti. A Bhāgavatam 5.5.8 verse mondja ezt. So when there's lust, it leads automatically to everything else. Ha megjelenik a kévágy, az automatikusan minden további, minden mást There's a griha. Van a ház. There's griha, which means there's a couple. Ugye, hogy van egy pár. And that leads to kshetra, you need a house. És akkor kell egy ház, ugye griha. Sutta, children. Kell kshetra, valami egy föld. Sutta, children. Akkor jönnek a gyerekek. Apta, family, friends. Akkor jönnek a család, a barátok. Vittair, wealth. A gazdagság, vagyon. Resources, yeah. All of those things are naturally needed. Akkor erre mind szükség van. There's nothing wrong with any of these things. Ezzel nincs külön baj ezekkel. What is wrong is janasya mohoyam aham mameti. This conception that these things are mine. A baj ott van, hogy azt gondolom, hogy ezek a dolgok az enyémek. That's where the web of illusion begins. Itt kezdődik az illúzió. That this all belongs to me. Hogy ez mind az enyém. And it's possible for anyone in any situation. Ez bárkivel, bármilyen helyzetben megeshet. But the moment the senses come in touch with the sense objects, there's this possibility, this danger of considering them to be mine. És amikor az érzékek kapcsolatba lépnek az érzéktárgyakkal, akkor azonnal ott megjelenhet az illúzió, hogy ezek az enyémek. And this is the moho, this is the illusion, the web of illusion. Ez az illúzió hálója, amiben beleesünk. That's the trap of this material world. Ez az anyagi világnak a csapdája. And that's what covers us from seeing the reality. És ez az, ami elfedi a tekintetünket attól, hogy lássuk a valóságot. Aham mameti, I, me and mine. Én, enyém, nekem. So uncontrolled lust is the beginning. That's the creative impetus. A féktelen kéjvágy ez a kezdet, a teremtő erő. And therefore we're going to hear in the 7th canto about two individuals. A 7. énekben tehát két személyről lesz szó. They epitomize lust and greed. Ők szinte jelképei a kéjvágynak és a mohóságnak. Hiranyakashipu and his brother Hiranyaksha. Ugye Hiranyakasipu és testvére Hiranyaksha. Of course we heard about Hiranyaksha previously. Which canto? Hiranyaksáról melyik énekben hallottunk? 3rd canto. A 3. énekben. He's mentioned here, but the focus in the 7th canto is on Hiranyaksha. Őt Hiranyakasipu, nem? Hiranyakasipu. Tehát, hogy meg lesz említve, de a fókusz az Hiranyakasipun van. What's common in their names? Hiranya. Ugye a nevüknek van egy közös eleme, Hiranya. Hiranya means? Mert mit jelent? Gold. Arany. Yeah. Like they say in many traditions, money or gold is the root of all evil. Nagyon sok hagyományban az arany az mindenféle gonosznak a gyökere. Remember in the 1st canto, Kali wanted a shelter, a place to live. Emlékezzünk arra, hogy az első énekben Kali akart valami menedéket valahol, ahol ő élhet. And he was given gold. És kapott aranyat. So it's a warning. These are warning signs from Shastra. Ezzel tulajdonképpen mi figyelmeztet minket a sásztra. So through lust, life ultimately becomes very, very complicated. Tehát ugye a kéjvágy az nagyon megbonyolítja az életet. Similarly, the creative impetus can also refer to the pure devotee who's Prahlāda. Persze ez a kreatív impulzus vonatkozhat egy tiszta baktára is, aki ugye Prahlāda. The pure devotee is looking to create a future in the spiritual world for themselves. A tiszta bakta a jövőjét a lelki világban látja. So what we really see in this canto, 7th canto, is a contrast between the demon Hiranyakashipu and the pure devotee Prahlāda. Tehát úgy is nézhetjük, hogy az a 7. ének arról szól, hogy milyen kontraszt van egy démon és egy tiszta bakta között. Complete material degradation and absolute purity. Teljes anyagi elzüllés és a teljes tisztaság. Right. So, Prahlāda's
persecution. Prahlāda üldöztetése. They say like father, like son. Azt mondják, az alma nem esik messze a fájától. That works in, yeah, you have this? Differently. Alma nem esik messze a fájától. Right. Yeah. So, like father, like son, but that's not quite the case here. De ugye ez a szabály itt nem érvényesült. They're polar opposites. Sőt, pont fordítva. So we'll be hearing about Hiranyakashipu's desire to control and enjoy. Ugye hallunk arról, hogy Hiranyakashipunak erős vágya van, hogy mindent irányítson és mindent élvezzen. And Prahlāda Maharaj, and how he ends up persecuting so terribly his son. És hogy jut el odáig, hogy ilyen borzasztóan üldözi a saját fiát. The Lord comes to protect. Az Úr megjelenik, hogy megvédje. And then of course Narad Muni and his instructions. És aztán a végén pedig Nārada Muni és az ő tanításai lesznek. Right. So these two sections of this 7th canto. There's two main sections. Ez a 7. ének két fő részből áll. The first 10 chapters are really focusing in on the pure devotion of Prahlāda. Az első 10 fejezet Prahládnak a tiszta odaadásáról szól. Sometimes we see that the Bhagavatam focuses more on the devotees than the Lord. Néha azt tapasztaljuk, hogy a Bhagavatam inkább beszél a baktákról, mint az Úrról. The focus is very much more on Prahlāda than on Nrsimhadev here. Most itt sokkal inkább van Prahlādon a fókusz, mint Nrsimhadeven. Nrsimhadev comes along, plays a little cameo role, kills Hiranyakashipu, and then, the focus is back on Prahlāda and his prayers. Yeah. Nrsimhadev megjelenik, végez Hiranyakashipuval, dolog rendbe, és akkor megint a fókusz visszatér Prahládra. Yeah, so Prahlāda is really the essence of this first 10 chapters. Tehát az első 10 fejezet igazán talán Prahládról szól, ő a lényeg. Through that, what really comes through, why is that most important for us, is because we need to learn about what it means to be a devotee, to be a pure devotee. Tehát miért olyan fontos ez nekünk? Azért, mert hallanunk kell arról, hogy milyen egy tiszta bakta, milyen Prahlāda, aki egy What is the character of a Vaishnav? Milyen egy Vaishnava jelleme? What are the qualities of a Vaishnav? Milyen tulajdonságai vannak egy Vaishnavának? What is the disposition of a Vaishnav? Milyen hozzáállása van egy Vaishnavának? Yeah, so that's really establishing the goal. Tehát ez tulajdonképpen a mi célunk. However, sometimes when we read all of this, it can be quite intimidating. De előfordul, hogy amikor ezekről olvasunk, akkor egy kicsit megszeppenünk. Maybe a little overwhelming. Sőt, talán esetleg túlságosan nehéznek látszik a feladat. It's high standard. Tehát ez egy nagyon magasan van a léc. You look at Prahlāda's life and how he deals with it. Ugye Prahládnak az élete és hogyan kezeli ezt az életét. So then the chapters 11 to 15 are really focusing on how to get there. How to get there. How to get to that stage. Okay. Tehát a 11-től 15. fejezet arról szól, hogy hogyan érhetjük ezt el. We like Krishna consciousness. Mi szeretjük a Krishna tudatot. We want to practice Krishna consciousness. Mi akarjuk gyakorolni a Krishna tudatot. But it's not always easy to just be on that pure devotional platform, just like that. De hát azért azt a tiszta bakta szintet nem fogjuk egy ugrással megugrani. So then the last 5 chapters of this 7th canto are giving us instructions and insights on how to build a life and a lifestyle to gradually come to that stage. Az utolsó 5 fejezet arról szól, hogy hogyan kell szépen fokozatosan fölépíteni egy olyan életstílus, amivel elérhetjük ezt a szintet. We know what the ultimate goal is. We know what the ultimate goal tudjuk, hogy is. mi a végső cél. This is how to get there. És így kell ezt elérni. And Varnashram is a key means, is a key És platform. a varnáslam az egy kulcsfontosságú módszer erre. On how to gradually achieve that. Hogy hogyan tudjuk ezt fokozatosan elérni. Yeah. Another thing is, just a reflection, is that Bhagavatam is referred to the Rasamalayam. Ugye egy másik megfontolás, ugye a Bhagavatam ez a Rasamalayam, the place of rasa.
a raszának a helye. Yeah? So much nectar, so much taste is available here. És itt nagyon-nagyon sok íz van a Bhagavatamban. You know, people watch movies, they go to the cinemas, Netflix. Az emberek mennek a moziba mennek, filmeket néznek, Netflixet bámulnak. Why? Miért? For taste, for some flavor. Valami ízt akarnak belőle nyerni. Everyone wants, you know, something to latch onto. Valami kell, amire rá tudunk cuppanni. Some taste. We see in the 7th canto, what are the 3 most powerful emotions in life? Mi az életben a 3 legfontosabb érzelem? What emotions do you feel? Milyen érzelmeket érzünk? Fear. Félelem. Anger. 3. Düh. Absolutely perfect. Anger, fear and love. Ja, tehát düh, félelem és szeretet. Hiranyakashipu represents anger. Hiranyakashipu a dühöt. Intense anger. A nagyon erős dühöt. He's trying to control and enjoy. Ő irányítani akar és élvezni akar. We will see when his efforts to control his son seem to be failing, he gets very, very angry. És amikor látjuk, hogy amikor azok a próbálkozásai, amivel a fiát akarja irányítani, kudarcot vallanak, akkor egyre inkább dühös lesz. So in the form of Hiranyakashipu we see anger. Tehát Hiranyakashipu itt a düh szerepét játsza. With Prahlāda we just see unboundless love. Prahlāda esetében látjuk, hogy határtalan szeretet van benne. Pure love. Tiszta szeretet. The love of this world is so impure, so motivated. Ennek a világnak a szeretete az annyira tisztátalan, annyira érdeken alapuló. But this is pure love, it's so beautiful. De ez annyira szép, a Prahládnak ez a tiszta szeretete. It's without the passion and ignorance. Nincs benne semmi so-called love of this world. Nincs benne semmi szenvedély vagy tudatlanság, ami pedig jellemzi a szeretetet a világban. And so if one's taste is a little more elevated, then they'll revel in the purity of Prahlāda's love. Hát amikor ez az íz fokozódik, akkor úgy elmerülünk a Prahládnak ebbe a szeretetében. If one's mind and senses are a little more purified, they'll be able to find taste in seeing this love. Tehát amikor az ember egy kicsit megtisztul, az elméje megtisztul, akkor egy ízt talál ebben a csodálatos szeretetben. And Nrsimhadev represents fear. Nrsimhadev a félelmet jelképezi. He incites fear in the heart of Hiranyakashipu. Ugye Nrsimhadev megjelenése félelmet kelt Hiranyakashipu szívében. So this is better than the cinemas. Hát sokkal jobb, mint a mozi, nem? Oh, I don't know, Netflix, I don't know whether. Netflixnél I is don't know jó. what people do, you know, I'm trying to keep up with the times. So these 3 emotions, fear, love and anger, we see them all in these first 10 chapters. Ugye az első fejezetekben fogjuk látni ezt a félelmet, a dühöt, a szeretetet. And Narada's instructions after, they help us to understand how we can enter into the abode of emotion. Tehát Nárada tanításai a végén pedig azt mondják el, hogy hogyan tudunk belépni ebbe az érzelmi, the what of emotion? Érzelmek birodalmába. Because ultimately Krishna consciousness is about emotion. Tehát a Krishna tudat végső soron érzelmekről szól. It's about developing a feeling for Krishna. Az arról szól, hogy kifejlesztünk egy érzést Krishna iránt. And Narad Muni is helping in the last chapters, is helping the conditioned living entity to have a stable platform so they can practice Krishna consciousness and ultimately come to the stage where they can actually develop genuine emotion for the Lord. Tehát Nárada Muni az utolsó fejezetekben azt magyarázza el, hogy a feltételekhez kötött élőlény hogyan tudja létrehozni azt a környezetet, életmódot, amiben majd el tudja érni ezt a tiszta érzelmet. So let's start with our introduction to, well, we've done the introduction, let's start with these first 7 chapters.
Kezdjük tehát az első 7 fejezettel. So Hiranyakashipu is engaged in what are we going to be covering in these first few chapters? Hiranyakashipu is engaged in terrible austerities. Ugye az első 3 fejezetben arról olvashatunk, hogy Hiranyakashipu milyen rettenetes önsanyargatásokat végzett. Or in the first few chapters. Az első néhány fejezetben. Yeah, so first of all there's a discussion. Actually, where this all comes about is a discussion on, is the Lord partial or impartial? Ugye az egész beszélgetés azzal a kérdéssel indul, hogy az Úr részrehajló-e vagy sem. And in order to answer that question, we will see Narad Muni. He speaks about Jay and Vijay. Igen, itt ugye ennek a kérdésnek a megválaszolása érdekében Narada Muni beszél Jayról és Vijayról. And how they then came as Hiranyakashipu and Hiranyaksha. És hogyan jöttek el, mint Hiranyaksha és Hiranyakashipu. Again, that's a bit of a recap. We heard about this in the third canto. Ugye ez is egy kicsit ismétlés, mert a 3. énekben hallottunk Here erről. he just summarizes. Csak össze szeretném foglalni. And then how Hiranyakashipu, how his desire comes about to control. És hogyan jelenik meg Hiranyakashipunál az a vágy, hogy mindent irányítson. He's very angry because his brother Hiranyaksha had been killed. Nagyon dühös, mert a testvérét Hiranyakshát megölték. And then halal, Legyőzése, conquering death. right. So Hiranyakashipu has a desire to conquer death. Tehát Hiranyakashipu szeretne győzelmet aratni a halál fölött. And then, of course, how his desires come true. És hogyan valósul meg ez a vágya? So this is just the first few chapters of this 7th canto. Ez a 7. éneknek az első néhány fejezete. This topic of the Lord's partiality is interesting. Érdekes kérdés ez az Úr részrehajlása téma. And it's what I want to focus on a little now. És most erről egy kicsit fókuszáljunk egy picit. So how do we come to the point where we're discussing Hiranyakashipu in this canto? Hogy jutunk el ahhoz a ponthoz, hogy Hiranyakashiput tárgyaljuk ebben az énekben? What does Hiranyakashipu do and how does he become so confident about his particular way of life, his approach? Mit csinál Hiranyakashipu, és hogy éri el ezt a konkrét helyzetet az életben? Okay, so Parikshit Maharaj is hearing the Śrīmad-Bhāgavatam. Tehát Parikshit Maharaj hallgatja a He Śrīmad-Bhāgavatamot. comes to the end of the 6th canto. A 6. ének végéhez ér. And then at the end, the beginning of the 7th canto, he has a question. És így a 7. ének elején van egy kérdése. He's sitting there on the banks of the Ganges. It's probably 2 to 3 days into the discussion out of 7. A Ganges partján ülnek, és a már második, harmadik napja hallgatja a Bhagavatamot. Parikshit is not a silent participant in this. Parikshit nem egy passzív hallgatója ennek. He asks questions. Ő kérdéseket tesz fel. Questions are very important. És a kérdések nagyon fontosak. And it shows that he's really thinking and taking it in. Ő mutatja azt, hogy ő tényleg ezt most magáévá teszi, amit hall. So he's hearing, but he has a doubt. Hallgatja, és akkor valami kétség ébred a fejében. He says there's so many different incarnations. Annyi inkarnáció van. Of course, we hear in the Paribhasa Sutra of the Bhagavatam is. Does anyone know? Ete chamsa kalapumsa Krishnastu Bhagavan Swayam Indrari Vyakulam Lokam Mridyanti Yuge Yuge. So he's hearing about all of these incarnations, but there seems to be a running theme. Azt mondja, hogy hát halljuk ezeket az inkarnációkat, de úgy tűnik, hogy van egy vezérfonala ennek. The Lord always comes and descends in some various forms. Az Úr különböző formákban alászáll, and he kills the enemies of Indra, Indrari Vyakulam Lokam. És megöli Indrának az ellenségeit. He always takes a side of Indra. Mindig Indra oldalán áll. The verse says this, Indra's enemies
Mridyanti. He defeats Indra's Tehát, hogy enemies. legyőzi Indra ellenségeit. So why does the Lord come and every time he takes the side of the demigods and not the demons? És hogy van ez, hogy az Úr mindig, amikor alászáll, akkor mindig a félistenek oldalára áll, és nem a démonokért? Why is the Lord so partial? Miért ennyire részrehajló az Úr? Why doesn't he kill a few demigods sometimes? Sorry? Why doesn't he kill a few demigods? Néha miért nem öl meg egy félisten? Why is it always the demons who the Lord is picking on? Miért mindig a démonok húzzák a rövidebbet? He should be equal to all living entities, surely. Minden élőlényel ugyanúgy kéne, hogy bánjon. Wouldn't it be more fair? Nem lenne ez igazságosabb? Why is he always killing the demons? Miért mindig a démonokat öli meg? So Shukadev Goswami then takes up this question. Shukadev Goswami akkor veszi a kérdést. Yeah, so actually it's important because what he does now is that he quotes a conversation between Yudhishthira Maharaj and Narad Muni. És akkor itt a kérdésre úgy válaszol, hogy fölidézi Narada Muni és Yudhishthira Maharaj beszélgetését. Okay, I'm going to remind you of the whole Bhagavatam setup. Akkor most emlékeztetlek benneteket az egész Bhagavatam szerkezetére. So Vyasadeva is writing the Śrīmad-Bhāgavatam and he's quoting the conversation between Tehát Vyasadeva írja a Bhagavatamot és idézi Shukadev Goswami Sutta Goswami és a bölcseknek a beszélgetését. And Sutta Goswami is telling the sages of Naimisharanya what? És mit mond a Naimisharanya erdeiben hallgató bölcseknek, Sutta Goswami, mit mond? He's also telling them Śrīmad-Bhāgavatam. But which conversation? És akkor ő melyik beszélgetést mondja? Sukadeva Goswami. Correct. Shukadev Goswami, Parikshit Maharaj. And then Shukadev Goswami and Parikshit Maharaj, they're discussing. És akkor Shukadev Goswami és Parikshit Maharaj beszélnek arról, hogy And here they are, quote, Shukadev Goswami now, he quotes another conversation. és akkor Shukadev Goswami megint idéz egy másik beszélgetést. That conversation is between Narad and Narada és Yudhishthira. Anyway, you get the point. Akkor értitek ugye, hogy miről beszélek. So this is the conversation which is the essence of the seventh canto. Ez az a beszélgetés, ami a 7. éneknek a lényege. So when Parikshit Maharaj asks this question from Shukadev Goswami, Amikor Parikshit Maharaj felteszi ezt a kérdést Shukadev Goswaminak, Shukadev Goswami says, very good question. azt mondja neki, nagyon jó kérdés. And actually, I'm going to tell you a story És akkor én most fogok neked mondani egy történetet, which answers this exact question, which Amit- addresses this exact amit question. pontosan választad erre a kérdésre. And that is a conversation between Narad Muni and Yudhishthira Maharaj. És ez az a beszélgetés, ami Narada Muni és Yudhishthira Maharaj között So he zajlott. says, once upon a time, Hol volt, hol nem volt. once upon a time, there was the Rajasuya Yajna. Sorry. Once upon a time, there was a Rajasuya Yajna. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy Rajasuya Yagya. Yudhishthira Maharaj was going to be coronated the king. Yudhishthira Maharajot királyá akarták koronázni. And in that situation, all of the great and the good of the world had come together. Ott aztán az egész világ krémje megjelent. Yeah, so many very valiant warriors, very eminent personalities had assembled. Nagy hős harcosok, kiváló személyiségek megjelentek. And the Pandavas had initiated this ceremony. A pándavák elkezdték ezt a ceremóniát, They wanted to establish their supremacy. ezzel ők meg akarták alapozni az irányító szerepüket. They were just about to begin the yajna. Éppen kezdték volna a jagját, And there's the Agra Puja. Agra, It's the initial worship. ugye ez az első imádat, And in order to begin that, they have to recognize or identify the preeminent personality in this assembly of great souls. ahhoz, hogy ezt elvégezzék, ki kell jelölni, hogy ki a legfelsőbb, vagy
legkiválóbb személyisége a gyülekezetben. So Sahadev, one of the Pandava brothers, he stood up and he said Krishna is very clearly the preeminent personality. Akkor Sahadev föláll és azt mondja, hogy teljesen nyilvánvaló, hogy Krishna a legkiválóbb személyiség, aki jelen van. He's unparalleled. Nincs párja. And therefore he should be worshipped first. Tehát először őt kell imádni. And everyone agreed. És mindenki egyetértett vele. Who could speak against this? Ki az, aki ezzel ellen beszélhet? Apart from one particular personality. Csak egy valaki. Who's this? Ki ez? Shishupal. Shishupal. So Shishupal could not tolerate this. Shishupal ezt nem bírta elfogadni. He said, impossible. Lehetetlen. You guys are crazy. Meg vagytok zakkanva. What are you talking about? Miről beszéltek? Krishna? Krishna. Krishna is a great personality. Ő egy nagy személyiség. He's just a useless, good-for-nothing cowherd boy. Ő csak egy haszontalan tehénpásztor. What good quality do you see in him? Miféle jó tulajdonságokat láttok benne? And just like he had done throughout their youth, they were cousins. Shishupal began to blaspheme Krishna. Ugye hivatkozva a gyerekkorukra, hiszen unokatestvérek elkezdte gyalázni Krishnát. You know, the Pandavas, they wanted to get up and kill Shishupal, you know. Persze a pándavák azonnal felpattannának, és hogy megöljék Shishupát. Krishna stopped him. Krishna megállította. Nem? He said, okay, he's got 100 chances. Van neki 100 lehetőség, 100 esélye. He can speak against me, he can make 100 offenses. Oké, most adok neki 100 lehetőséget, hogy... 99. Nem, bocsánat, 99-et. He can make 99 offenses against me. Tehát 99 sértést követhetett ellenem. Let him say whatever he wants. Hadd mondjam, amit akar. Let it out, no problem, Shishupal. Csak engedd el magad, Shishupal. Say whatever you like. When I was young, we had this phrase, sticks and stones may break my bones, but names will never hurt me. Sorry. Na. You don't have one for this, no? Sticks and stones may break my bones, but names will never hurt me. Tehát a bottal, furkós bottal, kövekkel eltörheted a csontjaimat, but names will never hurt me. De a szidás az nem fog ártani nekem. Shishupal, you can say whatever you like, but you've got 99 chances. 100, and that's it, you're dead. Tehát 99 sértést mondhatsz, de a 100-at mondod, akkor véged van. Everyone deserves a chance. Mindenkinek vannak lehetőségek. Everyone deserves to be forgiven. Vannak ilyen lehetőségek mindenki I'm not going to számára. give you 1, 2 or 3, I'll give you 99 chances. Nem egyet, nem kettőt, nem hármat adok neked, 99-et. That's kind. Az ugye rendes vagyok. But number 100, Shishupal, I warn you, that's your end. De figyelmeztetlek, a 100-nál véged. Shishupal said, ha. So he just began to offend Krishna, criticize Krishna, blaspheme Shishupal Krishna. csak szitta. And Krishna was just sitting there and he's smiling. És Krishna csak ült ott és mosolygott. Totally unaffected. Nem érintette meg a sértést. And then the 100th insult De a 100. sértésnél must have gone on for some time, but number 100, nem egy bizonyos idő múlva, hanem a 100. sértésnél Krishna got his Sudarshan chakra and he cut Shishupal's head off. Krishna fogta a Sudarshan csakrát és levágta a Shishupal And he fejét. did it in such an expert way that not a drop of blood fell to the floor and defiled the yajna. És mindezt annyira profi módon csinálta, hogy egyetlen csepp vér sem hullott a porondra, ami ugye megakadályozta volna a jagját. And in that way, Shishupal died. Úgyhogy Shishupal így meghalt. But something very interesting happened. De valami nagyon érdekes történt. Shishupal's soul went into Krishna. A Shishupal lelke oda ment Krishnához. And it was understood therefore that he received liberation. Amiből aztán érthető volt, hogy megkapta a felszabadulást. So Narad Muni is telling Yudhishthira Maharaj this story. Tehát Nárada Muni mondja a Yudhishthira Maharajnak ezt a történetet. And so Yudhishthira Maharaj asked naturally the question, hey, hold on, how can it be? Tehát ugye
Yudhishthira Maharaj megkérdezi, hogy hogy lehetett ez? How can it be that there's a demon? He's so inimical towards Krishna, but he still gains liberation. Hogy lehet az? Hát ez egy démon, aki annyira ellenséges volt Krishnával, és hogy mégis megkapja a felszabadulást. So, in order to answer Parikshit Maharaj, Parikshit Maharaj's question, Shukadeva Goswami is just to remind you, in order to answer Parikshit Maharaj's question, Shukadeva Goswami is telling this last time. Csak emlékeztetőül, ugye Parikshit Maharaj kérdésére mondja el Shukadeva Goswami ezt a beszélgetést. What Shukadeva Goswami is trying to establish is that it's the wrong understanding. Sorry. What Shukadeva Goswami is trying to establish is that Parikshit Maharaj's understanding is wrong. The Lord is not partial. Tehát ő azt akarja kihozni ebből, hogy Parikshit Maharaj téved, hogy az Úr részlehajló. The proposition is that Krishna is partial. Ugye az a feltevés, vagy az állítás, hogy Krishna részrehajló. But what Shukadeva Goswami wants to establish is that no, Krishna is actually reciprocal. He reciprocates with people. De ugye de erre az a válasz, hogy Krishna az viszonoz. And this is what he says in the Bhagavad Gita. Who knows the verse? Ki tudja a verset a Bhagavad Gita-ból? 4:11 Bhagavad Gita. Yayata mam prapadyante tam sathaiva bhajami aham. Mama vartmanu vartante manushya partha sarvasha. Everyone surrendering to me? Mindenki, everyone's on the path to me. tehát mindenki ahogyan meghódol nekem. Everyone's on the path to me ultimately. Tehát végsősorban mindenki azon az úton van, hogy meghódoljon nekem. Someone has 0.001% surrendered to me. Van, aki csak 1%-ban meghódolt. Everyone has to obey my laws to a degree. Mindenkinek muszáj egy fokig a törvényeimnek engedelmeskedni. Everyone has some surrender to Krishna. Tehát valami meghódolás mindenkiben van. And someone else may have 100% surrender to De me. van, aki 100%-ban meghódolt. Krishna's point is that I reciprocate with individuals according to how they surrender. Krishna azt akarja ebből kihozni, hogy olyan mértékben viszonoz vele, ahogyan az meg van neki hódolva az illető. So Krishna is saying, I'm open to the demigods and the demons alike. Krishna azt mondja, hogy én nyitva állok a démonok és a félistenek felé is. But according to how they approach me, how they deal with me, I will reciprocate. De én úgy viszonzok velük, ahogyan ők viszonyulnak hozzám. The demons can also receive my favor, they can receive my protection if they change their approach to me. A démonok szintén megkapják az én védelmemet, hogyha megváltoztatják a hozzáállásukat. But there's another step. Van még egy lépés. So this is indicating that Krishna is not just reciprocating, but he's also very merciful. Tehát Krishna, van még egy lépés, Krishna nem csak viszonoz, hanem ő rendkívül könyörületes. So what I'm trying to say is that there is an accusation against Krishna that he's partial. Ugye van itt egy ilyen vád, hogy Krishna részrehajló. Everyone's his child ultimately, but he favors one child over another. Ugye mindenki az ő gyermeke, de azért neki vannak kedvenc gyerekei. But no, Krishna actually just reciprocates. De nem, Krishna csak viszonoz. Yeah? He loves everyone, like a father loves all of his children. Mint egy apa minden gyerekét szereti. But if one child is just always enthusiastic when she sees a father. De van egy gyerek, aki mindig nagyon lelkes, amikor látja az apját. And jumps up and says, "Daddy, Daddy." És ugrál, hogy apuka, apuka. Then deep down, the father is justified, is allowed to have a slightly favorite child. Tehát azért akkor ott nagyon mélyen azért megbocsátható, ha egy apa az ilyen gyerekét egy kicsit jobban szereti. My brother always complained that I was a favorite child. A bátyám az mindig panaszkodott, hogy én vagyok a kedvenc. And I always complained that he was a favorite child. De én úgy érzem, hogy ő a kedvenc. So it's tough being a parent. It's tough being a parent. You tell me. Igen, nehéz szülőnek lenni. Yeah. So Krishna is always merciful. Krishna mindig könyörületes. And there's many ways we can see this. És nagyon sok példán lehet ezt látni. One way is that
Krishna says that when a devotee takes one step towards him, he takes 10 steps towards them. Hogyha valaki egy lépést tesz ő felé, ő 10 lépést tesz másik felé vissza. Irányába. So Krishna, he really gives himself. He's looking to give himself to his Krishna alig várja, hogy odaadhassa magát. So not only is he not partial, he's impartial, but he reciprocates and he's very, very merciful in his reciprocation. Tehát nem csak arról van szó, hogy nem részrehajló, hanem viszonoz, sőt könyörületes. Yeah. So in this pastime of Shishupal, which we just told, ugye ez a Sisupál kezdtelés, amit most éppen amiről beszéltünk. He was envious of Krishna. Ő irigy volt Krishnára. But he achieved liberation. De mégis elérte a felszabadulást. Because Krishna's just looking, he's so merciful, he's just looking for the good. Tehát Krishna annyira könyörületes, hogy ő csak a jót nézi. So what was the good in Shishupal? Mi volt a jó Sisupálban? He was absorbed in the Lord. Hogy el volt merülve az Úrban. Forget about how he was absorbed. Ne beszéljünk arról, hogy hogyan merült el. But he was absorbed in Krishna. És elmerült Krishna. Krishna, you're stupid. Krishna, hülye vagy. Krishna, you're terrible. Krishna, rémes vagy. Krishna, you're a liar, you're a cheater. Krishna, te hazug vagy, te csaló vagy. Krishna, you're this, Krishna, you're that. Ezt csináltad, azt csináltad. But it's about Krishna, Krishna, de mégis Krishna, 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 Krishna. He's absorbed in Krishna. But he couldn't count. He was absorbed in Krishna. El volt merülve Krishnában. So we have to understand that Krishna is so merciful. Tehát meg kell értenünk, Krishna nagyon-nagyon-nagyon könyörületes. Even and nature tends to be the opposite. A mi természetünk sajnos sokszor ellentétes. We may see a bed of roses. Látunk egy rózsás kertet. But like the fly will find some stool somewhere. De mint a légy a gyönyörű rózsakertben is megkeresi az ürüléket. What does a bee do? Krishna is like a bee. He may see a garbage heap, but amongst the garbage heap he'll find a bit of pollen, a bit of nectar on the rose. Ugye Krishna meg olyan, mint a kis méhecske, amelyik ott van egy szemétdomb, de ott megtalálja ezt az icipici nektárt, ami van ott. So the absolute opposite is true of Krishna. Tehát ez pont az ellenkezője igaz Krishnára. Yeah, he's got such a wonderful, soft heart. Neki olyan csodálatos, lágy szíve van. That even someone who's so offensive, like Shishupal, he'll even give him liberation. Még olyannak is, mint Sisupál, aki annyira sértő, még neki is ad felszabadulást. And so many other examples are there in Shastra. És a Szentírásban annyi más példa van erre. Aho bakiyam stanakalakutam jigamse payadapiya sadhavi lebegatim datri tato uchitam. So it talks about Krishna speaking to Uddhava. No, Uddhava speaking about Krishna, sorry. Uddhava beszél Krishnáról. And it describes Putana. Describes Putana. És leírja Putanát. Putana came to Krishna wanting to kill him by putting poison on her breast. Putana azért jött, hogy megölje Krishnát, és úgy, hogy bekente a mellét méreggel. So she came in the form of a nurse. És egy ilyen dajka formájában jelent meg. Krishna was 3 months old. Krishna 3 hónapos baba volt. And she pretended to be a nurse giving Krishna her milk. És ő úgy tett, mintha egy dajka lenne, egy szoptatós dajka, aki az tejét akarja adni Krishnának. Helpless Krishna. Szegény. 3 months, 3 helpless. Teljesen védtelen. 3 months védtelen, old. Pici, 3 hónapos and this demoness baba. comes wanting to kill him. És jön ez a démon, aki meg akarja ölni. She gives her breast like a mother. Odaadja a mellét, mint egy anya. Krishna accepts. Krishna elfogadja. He kills her, knowing that she's a demoness with the wrong intention. Ugye, de megöli ezt a dajkát, mert tudja, hogy ez egy női démon. But he gives her liberation. De ad neki felszabadulást. She becomes a nurse, like a mother in the spiritual world. A lelki világban dajkai szerepet kap. So Uddhava in this verse is saying, Gamvadeyalum sharanam vrajema. Who can be more merciful than Krishna? Ebben a versben Uddhava mondja, hogy ki lehet könyörületesebb Krishnánál.
Who's more wonderful than Krishna? Ki csodálatosabb Krishnánál? He takes the good. Even in an ocean of bad, he will take the good. Még a rosszaság óceánjában is megtalálja a pici jót. So in this way, this topic is really the essence of the first chapter. Hát ez a lényegében ez az első fejezetnek a lényege, a szegezése. And is very instructive and hope-giving. És ez nagyon tanulságos és egyben reménykeltő. So and Shukadeva Goswami realigns Parikshit Maharaj's vision. Tehát Shukadeva Goswami egy kicsit kiigazítja Parikshit Maharajnak a látásmódját. Sometimes we may feel misjudged. We are misjudged? We may feel. Sokszor úgy érezzük, hogy nem értékelnek minket megfelelően. No one understands me. Senki nem ért engem. No one cares. Senki nem törődik velem. No one really knows me. Senki sem ismer engem igazán. No one knows my heart. Senki nem ismeri a szívemet. Or my mind. Az elmémet. You don't understand the difficulties of my life. Nem tudják, hogy milyen nehéz az életem. What I'm going through, the challenges and obstacles that I have to face on a daily basis. Mind megyek keresztül nap mint nap, micsoda kihívások vannak. Pause for thought. Gondolkozunk el ezen. Even Krishna feels that way. Még néha Krishna is úgy érzi. Oh, Krishna has a right to feel that way. Persze Krishnának ez joga van. But he doesn't feel that way. De doesn't? He doesn't feel that way. Ő nem így érez. And we're going to speak, if we have time, if not the next week, we'll speak about, or next time, we'll speak about how to get over that mentality. Majd beszélünk, nem most, majd ha lesz időnk arról, hogy hogyan kell ezen a mentalitáson túllépni. Because one thing you have to remember is that I kept saying, no one understands me, no one cares about me, I feel misunderstood, me. Senki nem ért meg engem, senki nem szeret engem. It's all about me. Mind rólam szól. How to get out of that mentality. Hogyan kell ebből kiveckelődni. Also in the first canto, he just, in talking about Shishupal, Shukadeva Goswami just mentions and reminds us of the story of Jai and Vijay. Szintén az első énekben Shukadeva Goswami csak emlékeztet minket a Jai és Vijay történetére. How the gatekeepers to Vaikuntha were cursed to become demons for 3 lives. Hogy hogyan átkozták meg a Vaikuntha kapuőreit, hogy három születésre démonként kelljen nekik jönni az anyagi világba. Hiranyakashipu and Hiranyaksha. Ugye először, mint Hiranyakashipu és Hiranyaksha. Ravana and Kumbhakarna. Rávana és Kumbhakarna. And then Dantavakra and Shishupal. Dantavakra és Shishupal. And then of course the bonus incarnation as Jagai and Madai. És a ráadás, ugye 3 a magyar igazság, egy a ráadás, Jagai Madai. We won't go through the whole history, we've done that in the 3rd canto. Ezt most nem vesszük végig, mert ezen már foglalkoztunk ezzel a 3. énekben. I'm going to stop there and give a break. I request a 10-minute break. Akkor 10 perc szünetet tartunk. It's now 11:11. Akkor 11:11 van, tehát 21-kor. So 10 minutes just because we have a lot to get through. De azért maradjunk a 10 percnél, mert nagyon sok anyagunk van még. Grantha Śrīmad-Bhāgavatam ki jai. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, so here we are. We have Hiranyakashipu. Oké, Hiranyakashipuról fogunk beszélni. A wonderful demon friend. Itt van ő, csodálatos démon barátunk. He's actually a devotee. Igazából bakta. Jai. Ő Jai. But somehow he's ended up in this situation. De valahogy ebben a helyzetben találta magát. They say every saint has a past and every sinner has a future. Azt mondják, hogy minden szentnek van egy múltja, és minden bűnösnek van jövője. So we should never write anyone off. Szóval senkit sem szabad soha leírnunk, vagy senkiről sem szabad soha lemondani. But right now he's doing some pretty terrible things. De most elég szörnyűséges dolgokat művel. So in the first chapter we heard about the topic of the Lord's partiality and impartiality.
Ugye az első fejezetekben hallhattunk az Úrnak a részrehajlástól való mentességéről. We concluded that the Lord is very, very fair. Az a következtetés, hogy az Úr nagyon tisztességes, vagy nagyon egyenlően bán. And so here we hear about how Hiranyakashipu has a vendetta against the Lord. He has a vendetta. Oké, szóval, hogy vérbosszút akar állni Hiranyakashipu az Úron. Why? Miért? Because his brother, his blood, vér. A testvére miatt, mert az ő vére. Yeah, he'd been killed by the Lord, by Vishnu. Mert Vishnu az Úr ölte meg. His brother was Hiranyaksha, third canto we heard about it, Varahadev came and slapped him. A harmadik énekben hallhattunk arról, hogy Varahadevként eljött az Úr, pofon ütötte és megölte. So Hiranyakashipu was carrying this in his heart. Hiranyakashipu ezt a szívében hordozta. So for Hiranyakashipu, Lord Vishnu was his enemy. Hiranyakashipu számára az Úr Vishnu az ellenség volt. And so he was so distraught, he was angry and he wanted revenge. Nagyon zavart volt, nagyon dühös volt, és bosszút akart állni. So this was his constant meditation. How can I get revenge? Ez volt az ő állandó gondolata, meditáció, hogy hogyan tudok bosszút állni. And this is the nature of demons or the demonic mentality. Ez a démonoknak, vagyis a démonikus mentalitásnak a természete. A demon doesn't see what they've done wrong. Egy démon sosem látja azt, hogy ő mit csinált rosszul. The demonic mentality doesn't see what I've done wrong. A démonikus mentalitás nem képes látni, hogy én mit csináltam rosszul. The focus rosszul. is on what someone else has done wrong. Hanem a fókusz arra irányul, hogy valaki más mit csinált rosszul. So I'm using these two words, the demon, Hiranyakashipu, and the demonic mentality. Használom ezt a két kifejezést, hogy démon, ugye Hiranyakashipu, és hogy démonikus mentalitás. We have to be mindful of this demonic mentality. Tudatosnak kell lennünk erről a démonikus mentalitásról. These stories are not just nice stories which we can, read and recite and hear. Ezek a történetek nem csak ilyen kellemes hallgatnivalók, amit így hallunk és ismétlünk. We constantly have to be looking for what is the message for me. Mindig azt kell keresnünk, hogy mi az üzenetük ezeknek a történeteknek számunkra. So Jarasandha was another example. Jarasandha, ő egy másik példa volt. He criticized Krishna after Krishna had killed Kamsa. Krishnát kritizálta, miután Krishna elpusztította Kamsát. He said, Krishna, what kind of a human are you? Mondta neki, hogy Krishna, milyen ember vagy te? You killed your own uncle. A saját nagybátyádat megölted. Your own blood, you killed him. A saját véredet elpusztítottad. So Jarasandha is ignoring the fact that Kamsa had killed all of Krishna's brothers. Kamsa persze nem vette Jarasandha nem vette figyelembe persze azt, hogy Kamsa Krishnának az összes testvérét megölte. He had imprisoned his parents. Bebörtönözte a szüleit. All of that is put to one side. Krishna, you killed your uncle, you're terrible. Mindezt félretette, és csak egy dolgot mondott, Krishna, megölted a nagybátyádat, milyen szörnyű vagy. So a demon sees everyone else's faults, but is unable to see their own. A démonok képtelenek látni a saját hibájukat, viszont mindenki másét látja. So Hiranyakashipu was constantly plotting, how can I get my own back? Hiranyakashipu mindig azon gondolkozott, hogy hogyan tudna bosszút állni. How can I kill Vishnu? Hogyan tudom megölni Vishnut? So, of course, he knows that killing Vishnu is not a simple thing. Persze tudja, hogy Vishnut megölni nem egy egyszerű dolog. It won't be easy. Nem lesz könnyű. Yeah? So he thinks, I have to get power, strength. Ezért abba gondolkozik, hogy valahogy erőre kell szert tennem. So he knew that he had to make a very special endeavor. Tudta, hogy valami nagyon különleges erőfeszítést kell tennie. So what did he do? Szóval mit csinált? He went to do austerities. Elment vezekléseket, önsanyargatást végezni. 10,000 years he went to the Mandara mountains. Elment a Mandara hegyre 10,000 évre. And he did intense austerities. És ott hihetetlenül komoly vezekléseket, önsanyargatást végzett. So much so that the balance of the whole universe was disturbed.
Olyan mértékű volt ez a törekvése, hogy az egész univerzumnak az egyensúlya megbillen. The seasons were out of kilter. Az évszakok akkor nem megfelelően váltakoztak. The oceans were disturbed. Az óceánok megzavarodtak. The cycles of the universe weren't going as they usually do. Az univerzumnak a ciklusai sem megfelelően követték egymást. This was the power of the tapa of Hiranyakashipu. Ez volt Hiranyakashipunak a tapájának vagy lemondásának az eredménye. Tapa literally means extreme heat. A tapa, hogyha szó szerint vesszük, akkor azt jelenti, hogy extrém hő. Yeah, austerity. Lemondás. So this was sucking the energy from the universe. Ez a lemondás, ez így magába vonta, vagy magába szívta az univerzum energiáját. So the demigods began to become very concerned. A félistenek elkezdtek nagyon aggódni. Primarily the demigods are concerned because they think, okay, this demon, he's doing austerities, he's going to gain power, and then he's going to come after us. And we may lose our position. Aggódtak, mert tudták, hogy ha lemondásokat végez, akkor ez a démon különleges erőre tesz majd szert, és akkor biztos, hogy bennünket akar majd megtámadni és elvenni azt, ami a miénk. So they all went to Lord Brahma. Mindannyian elmentek Úr Brahmához. And they said to Brahma, have you seen what he's doing? Mondták Brahmának, hogy látod, hogy mit csinál? Do you know what's going on? Látod, hogy mi történik? Actually, Brahma, his aim is, Hiranyakashipu's aim is that he'll take your position. You better do something about it. Mondták neki, hogy igazából Hiranyakashipunak a célja, hogy a te helyzetedet elfoglalja, hogy téged letaszítson. Jobb, hogyha most teszel valamit az ügyben. And if you don't, then your position will be gone. És hogyha nem teszel, akkor el fogod veszíteni a pozíciódat. So then Brahma came along on his swan carrier. És akkor Brahma akkor megjelenik, megérkezik a hattyú hordozóján. You can see here Hiranyakashipu's intense austerities, his body is being eaten away. Lehet látni Hiranyakashipunak az intenzív vezekléseit, a fél testét már lerágták, megették. I was just thinking, you know, it's mosquito season. I've been being bitten by mosquitoes. Ugye csak így gondolkoztam, ezen most van a szúnyogoknak az időszaka az évben, és akkor engem is csíptek meg szúnyogok. And a few mosquitoes bite you and it's so uncomfortable and you have to scratch and rub. És amikor az embert néhány szúnyog megcsípi, azon kellemetlen érzés, akkor így viszket, vakarózunk. And it causes such a disturbance to the mind. És milyen zavart okoz az elme számára. And whatever I'm focusing on, you know, I get distracted. És bármi, amire fókuszálok, akkor azt csak elveszi attól a figyelmemet. Just with a few harmless bites. Néhány ártalmatlan csípés. Hiranyakashipu is so determined. Hiranyakashipu nagyon eltökélt. He's so fixed in his purpose. Annyira tudatos a céljáról. Nothing is going to get in his way. Semmi sem fog az útjába állni. He's absorbed. El van merülve. One track mind. Egyhegyű elméje volt. He was so absorbed he didn't even feel the pain. Annyira el volt merülve, hogy nem érzékelte a fájdalmat. You know? And there are situations where we may find ourselves like that a little bit too. Lehet, hogy vannak olyan helyzetek, ahol mi is hasonló módon nem érzékeljük a fájdalmat. But it's rare, where we're so absorbed, so fixed that we don't even notice the pain. De ez ritka, hogy amikor valamiben annyira elmerülünk, hogy nem érzékeljük a fájdalmat. But he's there for 10,000 years. De ő ott van 10,000 éve. And Brahma says, what would you like? Brahma pedig megkérdezte tőle, mit szeretnél? What is your purpose for doing these austerities? Mi a célod ezekkel a lemondásokkal? Such heavy penance. Ilyen szigorú vezeklés. So Hiranyakashipu revealed to Brahma what he wanted. Hiranyakashipu elárulta Brahmának, hogy mit He akar. wanted to be immortal. Örökké akar élni. But Brahma says, sorry, I can't help you. Brahma mondta, hogy én nem tudok halhatatlanságot adni. I can't give you immortality because I don't have immortality myself. Nem tudok neked halhatatlanságot adni, nem tudok segíteni, mert én saját magam nem vagyok halhatatlan. Krishna says in the Bhagavad Gita, Brahma bhuvanara loka punararvatino arjuna mamopetya tu kaunteya. Says, okay, I don't from Brahma down to the smallest ant, or the Indragopa, which is
small microbe. Krishna mondja a Bhagavad Gitában, hogy egészen Brahmától a parányi hangyáig igazából Indragopa, ez olyan, mint egy mikroba, ilyen nagyon pici méretű élőlény. Everyone is going to face death. Mondja, hogy mindenki szembe kell, hogy nézzen a halállal. Okay, Brahma may have a long life. Oké, rendben, lehet, hogy Brahmának hosszú élete van. But it's not eternal. De nem örök. How many years? 311 trillion years, 40 billion. 311 trillion, 40 billion years. 311 milliárd 400 millió év. Trillió. Sok. A long time. Hosszú idő. But still, Ādiantavanta Tukanteya. Everything has a beginning and an end. De még mindig mindennek van kezdete és vége. No one is eternal. No one's immortal. Senki sem tud örökké élni, senki sem halhatatlan. Yamaraj asks Yudhishthira, what's the most amazing thing? Yamaraj felteszi Yudhishthira Maharajnak ezt a kérdést, mi a legdöbbenetesebb dolog? He says, Ahani bhutani gacchanti hayamalayam. Shesham stavramichanti kim ascharemata param. He says, even though every day you see around you death. Még úgy is, hogy az ember nap mint nap látja maga körül az elmúlást, a halált. You open the news and there's constantly something happening, another shooting in a school in America, another hurricane, an earthquake, something. Az ember csak kinyitja a tévét, annyi minden történik, van egy újabb lövöldözés Amerikában, egy iskolába, jön a hurrikán, háború zajlik. People are dying. Emberek halnak meg. But still in the psychology, everyone believes somehow there's that element in the psychology which says. De még mindig egy egyénnek a pszichológiájában, vagy a tudatában van egy olyan rész, ami azt mondatja, won't happen to me. Ez velem nem fog megtörténni. I'm going to stay. Én itt fogok maradni. I'm not going to die. Én nem fogok meghalni. Everyone knows. Mindenki tudja. But the psychology says different. De valahogy ez a pszichológiailag ez máshogy jön át. And Yudhishthira Maharaj says it's the most amazing thing. És Yudhishthira Maharaj mondja, hogy ez a legcsodálatos, a legdöbbenetesebb dolog. That we can be so blind, so foolish. Hogy ennyire vakok, ostobák tudunk lenni. That we haven't come to terms with the fact that life is short. Hogy egyszerűen nem tudunk szembenézni azzal, hogy az élet rövid. And we're going to die. És mi meg fogunk halni. And therefore I have to make the best use of every moment that I have. Ezért minden pillanat, ami a rendelkezésemre áll, azt a legjobban kell kihasználni. So Hiranyakashipu said, I want to be eternal. Hiranyakashipu ezt mondja, hogy halhatatlan akarok lenni. I never want to die. Soha nem akarok meghalni. Brahma says, no, sorry, I can't give you that. Brahma mondja, hogy sajnos ezt nem tudom neked megadni. So then Hiranyakashipu says, okay, fine. He's very intelligent. Demons. Hiranyakashipu akkor mondja, jó, rendben van, de ő nagyon intelligens, démonok intelligensek voltak. They know how to get what they want. Tudják, hogy hogyan szerezzék meg azt, amit akarnak. So he says, okay, I don't want to be killed by any living entity created by you, Brahma. Jó, akkor szeretném, hogy egyetlen élőlény, akit te teremtettél, senki ne tudjon megölni. Brahma says, done. Brahma mondja, rendben. I don't want to be killed during night or day. Nem akarok meghalni se éjszaka, se nappal. Brahma says, done. Brahma mondja, oké, rendben. Not inside nor outside. Nem akarok kint, és nem akarok bent meghalni. Done. Rendben. Not on the land, sea or air. Sem a földön, sem a levegőben, sem a tengerben. Brahma says, done. Brahma mondja, rendben. No animal, no demigod, no human. Mondja, hogy se állat, se félisten, se ember. Done. Rendben. Whatever Hiranyakashipu could think of, every possibility, he tried to cover himself. Ugye minden, ami csak az eszébe jutott Hiranyakashipunak, minden lehetőség, akkor próbálta magát bevédeni. He's trying to protect himself. Próbálta magát ilyen módon védelmezni. He's trying to become immortal without getting the boon for being immortal. Szeretett volna úgy halhatatlanná válni, hogy nem fogja megkapni ezt az áldást, hogy halhatatlanság. In the end he was satisfied. És a végén elégedett volt. And he thought, who can kill me now? És akkor gondolta a végén, hogy
na most ki fog engem megölni. So in that way, Brahma left, but he realized this may be a problem. Amikor Brahma is elment, akkor hát gondolta, hogy ez most lehet, hogy ezzel hibát csináltam, vagy ez lehet, hogy problémát fog okozni. Because when you have this kind of a boon, then you become very confident, very proud. Mert amikor valaki ilyenfajta áldásokat kap, az nagyon büszkévé tud valakit tenni. Hiranyakashipu could reign supreme. Hiranyakashipu akkor hihetetlen uralkodásba tudott kezdeni. And whenever someone gets power is very powerful. És mindig, amikor valaki hatalomhoz jut, ugye a hatalomban rengeteg erő rejlik. Because when someone gets power, then whatever is deep inside, that really comes out. Mert amikor valaki a hatalom birtokába kerül, akkor ami belül van, az nagyon kijön. Powers can be very corrupting. A hatalom az nagyon korrumpáló. So it's very interesting to watch someone from when they didn't have power to when they do have power. Nagyon érdekes valakinek figyelni az életét, valakinek, aki kezdetben nem rendelkezett hatalommal, és utána, amikor hatalomra lép. And see how they change. És nézni azt, hogy változik. So, if someone has anger, greed, pride, envy in their hearts, then when they get power, that will become more and more evident, visible. Hogyha valakinek a kéj, dű, mohóság, irigység ott van a szívében, akkor amikor hatalomhoz jut, akkor ezek láthatóbbá válnak. If someone has humility in their hearts, if they have kindness, selflessness, then that will come out. Hogyha valakinek alázat, kedvesség és segítőkészség van a szívében, akkor az fog előjönni. Hiranyakashipu, of course, was in the former category, so he began to create chaos in the universe. Persze Hiranyakashipu az előző tulajdonságok birtokában volt, ezért elkezdett káoszt csinálni. He had done his austerities, all of his hard work. Megcsinálta a vezekléseit, lemondásait, a kemény munkát. To achieve anything in this world, hogy bármit el tudjon érni ebben a világban. Austerity is necessary. Hogy bármit elérjünk ebben a világban, szükséges a lemondás. Look at sports people. Nézzétek meg a sportolókat. So much austerity. Rengeteg lemondást végez. So much discipline. Rengeteg önfegyelem. So much restriction of the mind and senses. Mennyi megtartóztatás az elme és a test szintjén. Actors, movie színészek, filmcsillagok. Whoever it may be, austerity is required to achieve something in this world. Bárki legyen is valaki, hogy ha valamit el akar érni ebbe a világba, akkor a lemondásra szüksége van. Prabhupada said, anyone who achieved anything special in this world didn't sleep much. Prabhupada mondta, hogy bárki, aki valami nagy dolgot ért el ebben a világban, nem aludt túl sokat. Because they were too active. Mert hogy nagyon aktív volt abban, hogy elérje a célját. Same is true in spiritual life. Ugyanez igaz a lelki életre is. We should sleep enough. I'm not promoting. Kell eleget aludnunk, nem ezt próbálom hirdetni, hogy nem kell. But austerity is required in spiritual life to move forward and succeed. De lemondásra a lelki életünk során szükségünk van ahhoz, hogy elérjük a sikert és tudjunk előre haladni. But Hiranyakashipu got what he wanted and he went on a rampage. De Hiranyakashipu megkapta, amit akar, és elkezdett álmokfutásba kezdett. He was terrorizing the brahmanas. Terrorizálta a brahmanákat. Subjugating all living entities. És minden élőlényt zaklatott és kínzott. He wanted to exploit, plunder and enjoy. Azt akarta, hogy mindenkit ki akart használni, mindenkit ki akart zsákmányon és élvezni akart. Satisfy his senses. Hogy elégedetté tegye az érzékeit. So when Shishadhanita Vijay Gauranga ki. Jai. So when the demigods saw this, amikor a félistenek ezt látták, they were very disturbed. Akkor nagyon meglepődtek, vagy nagyon megzavarodtak. But because they'd previously been to Lord Brahma and that didn't quite go as it was meant to. Korábban jártak már Brahmánál, és ez nem pont úgy sült el, ahogy szerették volna. Brahma gave him the power to do what he's doing. Hiszen Brahma adta neki Hiranyakashipunak azt az erőt, hogy meg tudja tenni azokat a dolgokat, amiket csinál. So the demigods go to Lord Vishnu.
Szóval a félistenek akkor most elmennek Vishnuhoz. And Vishnu says, I already know what's happening. Vishnu pedig mondja nekik, hogy tudok mindenről, ami történik. Hiranyakashipu is terrorizing the universe. Hiranyakashipu terrorban tartja az univerzumot. He's committing so many atrocities. Rengeteg sértést vagy bántalmazást követel. But there will be a point when he will terrorize his saintly son. De eljön az az idő, amikor a saját szent fiát fogja zaklatni. Prahlādot. Prahlāda will be my great devotee, Bhakta Shiromani, the crest jewel of all devotees. Prahlāda az én nagy baktám, Bhakta Shiromani, minden bakta égköve. I'm tolerating. Fogom ezt tolerálni. Just like Krishna was tolerating Shishupal. Ugyanúgy, ahogy Krishna tolerálta Shishupalnak a sértését. So, to be Krishna's child also requires a lot of tolerance. Krishna gyermekének lenni, ott is nagy toleranciára van szükség. Sometimes I've observed people and I think, how is it that this person is still in a position of power and responsibility? Néha így figyelek embereket, és felmerül bennem a kérdés, hogy lehet az, hogy ez a személy még mindig vezetői vagy hatalmi pozícióban van. How is it that Krishna, ultimately, okay, there may be so many other people who could do something about it, but ultimately Krishna is allowing this to happen. How is it that Krishna allows this to happen? Hogy annyian tudnának tenni az adott helyzetben valami más, de még mindig akkor Krishna végső soron az, aki ezt engedi, hogy történjen. És hogy engedheti meg Krishna ezt? Doesn't make any sense. Nem áll össze a kép, nem értem. Why does Krishna allow this? Krishna miért engedi, hogy ez történjen? So much suffering and injustice goes on sometimes. Annyi szenvedés és annyi aggodalom. Krishna is very tolerant. Krishna nagyon toleráns. Krishna is very patient. Krishna nagyon türelmes. It may go on for what we perceive to be too long. És lehet, hogy a mi nézőpontunkból túl hosszú ideig engedi, hogy történjen. But Krishna has a vision of eternity. De Krishnának az örökké valóság szemszögéből ő onnan látja a dolgokat. Brahma's life. We won't say the number again because we'll get into arguments. Nem mondjuk ki megint a számot, Brahma hány évig élt, mert akkor vitába keveredtek. It's just a blink for Krishna. De Krishna szemében Brahmának az élete ez csak egy villanás. So difficulties, troubles, problems for us may seem like an eternity. Nehézségek, problémák, kihívások számunkra lehet, hogy örökké valóságnak tűnnek. But it's such a minuscule amount of time in reality. De a valóságban ezek olyan parányi idők. But Krishna has a limit. De Krishnának azért van egy limitje. So Krishna says to the demigods here, there is a limit. És akkor itt a félisteneknek mondja, hogy van, amikor betelik a pohár. Hiranyakashipu is doing so many terrible things and harming so many living entities, I'm allowing it to happen. Hiranyakashipu rengeteg élőlényt bántalmaz, amit én megengedek most. Kamsa is killing so many innocent children. Kamsa rengeteg ártatlan gyermeket pusztított el. And so many other crimes, there's a limit. És annyiféle bűnt követett el, de van egy határ. We just said Shishupal is offending, there's a limit. Shishupalról is beszéltünk, ugye, hogy sértést követett el, de volt egy határ. So Krishna tells the demigods, Lord Vishnu says to the demigods, when he harms Prahlāda. And even then he allows it to go on with Prahlāda for such a long time. But there's a point where the Lord says, okay, enough is enough. Szóval akkor mondja ott az Úr a félisteneknek, hogy lesz egy pont, amikor Hiranyakashipu Prahlādot bántja, és látjuk azt, hogy még ott is annyi ideig csak várt és engedte. No one can escape. No one can escape the laws of karma. De akkor van egy pont, hogy azt mondja, hogy ami elég, az elég, és akkor senki nem menekülhet. No one can get away. Senki nem menekülhet. And the Lord is watching. There's nothing that goes on without the Lord's vision. Beyond the Lord's és az Úr figyel, semmi sem történhet az olyan dolog, ami kívül áll az Úrnak a vízióján. So
the Lord promised, I will come to protect Prahlāda. Jön az Úr, és mondja, hogy megígéri, hogy meg fogja védelmezni Prahlādát. And ultimately there's one thing which the Lord doesn't tolerate, and that's offense to his devotees. Mert végső soron van egy olyan dolog, amit az Úr nem tűr el, amikor az ő baktáit sértik meg, vagy baktáit bántják. So the demigods left, they went away. Szóval félistenek elmentek. And this is where the subject of Prahlāda comes up. És itt jön fel Prahládnak a története. And Narad Muni begins to tell Yudhishthira Maharaj about the wonderful saintly qualities of Prahlāda. Narada Muni elkezdi mesélni Yudhishthira Maharajnak Prahládnak a csodálatos szent tulajdonságait. And the story of how it was that his father could become so frustrated and angry with him that he was ready to have him killed. És elmeséli azt a történetet, hogy az apukája hogy lett olyan dühös, hogy igazából meg akarta ölni a fiát. So what we're really learning about here in this 7th canto Szóval mi az, amit igazából tanulunk itt a 7. énekben? Is, let's go to the Hungarian. Okay. So there's a philosophy, Persze ott van filozófia, a mentality, mentalitás, the activities, a tevékenységek, and a destiny of demons. és a sors, a démonoknak a sorsa. So this is based on the 16th chapter of the Bhagavad Gita. Ez a Bhagavad Gita 16. fejezetére van alapozva, The divine and the demoniac nature. amelynek a címe az Isten és démoni természet. So it's really analyzing what is the thinking of a demon. Ez azt elemzi, hogy mi egy démonnak a gondolkodásmódja, mentalitása. What makes a demon think? Hogyan gondolkozik egy démon? What's the internal dialogue? Mi a belső dialógus, párbeszéd? So if we're introspective, we'll understand. Hogyha eléggé befelé tekintőek vagyunk, akkor meg tudjuk érteni. Previously, demons were on different planets. Korábban a démonok más bolygókon éltek. Yeah, demigods and demons lived on different planets, far, far away from each other. Régen a démonok és a félistenek külön bolygókon éltek, messze-messze egymástól. As society degraded, you found that there were demigods and demons in the same family, on the same planet. Ahogy degradálódott a társadalom, akkor lehet látni, hogy egyazon bolygón megjelentek félistenek és démonok. But in the same family. So different families. Sorry. De különböző családokban jelentek meg. And as things degraded further, És ahogy tovább degradálódtak a dolgok, there's demigods and demons in the same family. akkor már a démonok és a félistenek egyazon családban megszülettek, megjelentek. But different individuals. De külön egyénekben nyilvánultak meg ezek. But if we really look deep down and we're honest, De hogyha igazából magunkba tekintünk és őszinték vagyunk, as things become more and more degraded, ahogy a dolgok még inkább degradálódnak, that there's demons not only on the same planet, akkor a démonok most már nem csak ugyanazon a bolygón vannak jelen, not only in the same family, nem csak ugyanabban a családban jelennek meg, but within the same person. de ugyanabban a személyben is, egyazon személyben is. Within one individual, there is both the demon mentality as well as the demigod mentality. Ami azt jelenti, hogy egy személyen belül jelen van az isteni mentalitás, de a démoni mentalitás is. The conditioned living entity has a little bit of Hiranyakashipu inside. Az élőlénybe lakozik egy kis Hiranyakashipu. A little bit of Kamsa mentality. Van egy kis Kamsa mentalitás. A little bit of Ravana in him. És van benne egy kis Rávana. And her even. És a hölgyekben is ugye. Him and her, you know, both. Tehát ugye angolban a férfi-női külön van, de hogy akkor mind a kettőben. So there's a demon within. Bennünk van a démon. And we have to deal with that demon within. És kell valamit kezdenünk ezzel a bennünk lakozó démonnal. Okay, of course we're devotees. Persze mi bakták vagyunk. But what is a definition of an asura, a demon?
De mi az asurának vagy démonnak a definíciója? It said, Ashushu ramite iti asura. So one who desires to enjoy, to gratify one's senses, that is an asura, a demon. Ugye úgy definiálják, hogy az, aki az érzékein keresztül élvezni akarja a világot, akkor ez a démon, ez az asura. Sense gratification makes us susceptible to demoniac mentalities or tendencies. Az érzékkielégítés fogékonnyá vagy befogadóvá tesz bennünket a démonikus tulajdonságok felé. So these pastimes are there and they're very relevant for us to reflect, okay, to what degree is this tendency, is this mood also there within my own heart? Ezek a történetek, vagy keftelések nagyon tanulságosak a számunkra, feltetjük a kérdést, hogy oké, ezek a dolgok mennyire jellemzőek rám, vagy mennyire részem. So Bhagavatam can be understood as a literal story, something that happened in the past. A Bhagavatamról lehet úgy gondolkozni, hogy ez egy megtörtént történet, ami a múltban valamikor játszódik. It can be there to give us insights into morals and ethics. Tud adni különböző betekintést, vagy bepillantást az etikába, vagy az erkölcsös viselkedésbe. But it can also be metaphorical. De ugyanakkor tud metaforaként is alkalmazható. And so it really represents what is going on in our own lives. Hogy igazából leginkább arról szól, hogy mi zajlik a saját életünkben. So Hiranyakashipu really represents someone very oppressive. Hiranyakashipu egy olyan személyt képvisel, aki nagyon elnyomó, very aggressive. Nagyon agresszív. His philosophy is that there's no God. Az a filozófiája, hogy Isten nem létezik. Everything is without cause. Minden ok nélkül létezik. To control and enjoy is the goal of life. És van ez a mentalitás, hogy élvezni és irányítani akarja az életet. Ishwaraham aham bhogi siddhoham balavan sukhi. Ishwaraham, I'm the controller. Ishwaraham, én vagyok az irányító. Aham bhogi, I'm the enjoyer. Aham bhogi, én vagyok az élvező. Siddhoham, I'm perfect. Siddhoham, tökéletes vagyok. Who likes to be told that they're wrong? Ki szereti azt, amikor megmondják neki, hogy valamit rosszul csinál? A demon thinks I'm perfect. Egy démon azt gondolja, tökéletes vagyok. Who can fault me? Ki tud bennem hibát találni? What do I say or do which could be faulted? I mean, it's now and impossible. Mit tudnék csinálni vagy mondani, ami hibás? Ez lehetetlen. Yeah. So Siddhoham, I'm perfect. Siddhoham, tökéletes vagyok. Balavan, I'm strong. Balaván, erős vagyok. And Sukhi, I'm happy. Sukhi, ez pedig azt mondja, hogy boldog. Or I'm on the way to being happy. Vagy legalább a boldogsághoz felé vezető úton And vagy. once all of my desires are fulfilled, és amint az összes vágyam beteljesül, then I will be happy. Akkor boldog leszek. So this is the demoniac mentality. Ez a démoni mentalitás. And the activities are merciless, are terrible works which are there to destroy the world. És ott vannak a szörnyű és gaztettek, amik arra vannak, hogy csak elpusztítsák a világot. What's the verse? Terrible works which destroy the world. Hogy van ez a vers? A szörnyű munka, ami arra vagy elpusztítsa a világot. Anyway, it's there. And then, what's the destiny of such a person? És mi a sorsa egy ilyen személynek? Suffering. Szenvedés. Suffering in the material existence. So, Hiranyakashipu is there. He begins to cause terrible mayhem in the world. Hiranyakashipu akkor őrült felfordulást kelt az egész világban. And the Lord knows, and he says, when he touches Prahlāda, that's when I'll come. És az Úr erről tudatos, de mondja, hogy amikor Prahládhoz akar hozzányúlni, akkor fogok megjelenni. So, in the next section, what we hear about is Prahlāda's wonderful devotion. A következő fejezetben arról fogunk hallani, hogy Prahládnak milyen csodálatos az odaadása. Yeah, so the first
chapters 2, 3 and 4 we hear about Hiranyakashipu. Hiranyakashipuról hallunk a 2., 3., 4. fejezetben. And then 5, 6, 7 we hear about Prahlāda Maharaj and his wonderful pure devotion. Az 5., 6., 7. fejezetben pedig Prahlāda Maharajról hallunk, és az ő csodálatos odaadásáról. Yeah, so why is Prahlāda so amazing? Miért olyan csodálatos Prahlāda? We hear about Prahlāda's school years. Hallunk arról az időszakról, amikor Prahlāda iskolába járt. Then how he's tortured. Aztán arról, hogy hogyan kínozták. Then his preaching activities, despite being tortured. Hallunk a prédikáló tevékenységéről, amit annak ellenére csinált, hogy kínozták. And then finally about his upbringing. És utána hallunk a neveltetéséről. Why is it that Prahlāda Maharaj has gone down in the history books as Bhakta Shiromani, the best of all devotees? Miért van az, hogy Bhakta Shiromaniként a legkiválóbb az összes bakta közül, és így emlékeznek rá a történelemben? It's interesting that Chaitanya Mahaprabhu, he went to Puri. Nagyon érdekes, hogy a Chaitanya Mahaprabhu elment Puriba. And in the final period of his life, he was there in Puri and he wanted to go deep, to be very internal. És életének utolsó szakaszában nagyon el akart mélyülni, nagyon mélyre akart menni a lelki életben. His purpose was to really experience the loving sentiments of Srimati Radharani towards Krishna. A célja az volt, hogy az életének az utolsó szakaszában megérezze azokat a szeretetteljes érzelmeket, melyeket Radharani érez Krishna iránt. To enter into the deepest meditations of Krishna and his loving exchanges with the gopis in Vrindavan. Hogy belépjen ezekbe a legmélyebb érzelmekbe, amik Krishna és a vrindávani gópik között vannak. High topics. Ezek magas röptű témák. But alongside that, every day Chaitanya Mahaprabhu is described he would meet with Gadadhar Pandit. De mindezek mellett, és erről szól a leírás, hogy Chaitanya Mahaprabhu minden egyes nap találkozott Gadadhar Pandittal. And Mahaprabhu had two favorite chapters. És Mahaprabhunak volt két nagyon kedvenc keftelése, vagy története. First was the fourth canto. Az első az a 4. ének volt. Dhruva Maharaj. Dhruva Maharaj. The wonderful story of Dhruva Maharaj. Dhruva Maharajnak a csodálatos történet. And the second story that that Chaitanya Mahaprabhu wanted to hear about was of course Prahlāda Maharaj. És a második kedvence Chaitanya Mahaprabhunak, amiről akart hallani, az természetesen Prahlāda Maharaj. They weren't going to the 10th canto and discussing the Rasa Panchadhyaya 29-33. Nem mentek a 10. énekig, hogy beszéljenek a Rasa-tattváról, ugye a 29-től 33. fejezet. I mean, maybe they were, I'm not saying they weren't, but Mahaprabhu had favorite stories that he loved to hear again and again and again. Lehet, hogy igen, olvasták azokat, hogy beszéltek arról, nem azt mondom, hogy nem, de Mahaprabhunak megvoltak a kedvenc történetei. So why did the Lord relish these pastimes so much? Miért van az, hogy az Úr annyira élvezte ezeket a kefteléseket? And many different great devotees have said different things. És ugye nagyon sok nagy bakta különböző dolgot mondott erről. One reason is because Dhruva Maharaj, he represents great determination. Ugye az egyik oka az, hogy Dhruva Maharaj a rendkívüli eltökéltséget szimbolizálja. If we want to be Krishna conscious in this crazy world, hogyha mi Krishna tudatosak akarunk lenni ebben az őrült világban, and our society is not always exempt from that description, és a mi közösségünk sem mentes ettől a leírástól, we have to be very determined. Akkor nagyon eltökéltnek kell lennünk. If we want to be Krishna conscious, we have to be very determined to be Krishna conscious. Hogyha Krishna tudatosak akarunk lenni, akkor nagyon mélyen eltökéltnek kell lennünk. And so many tests and challenges will come. És annyi kihívás és próbatétel jön majd. But we have to be very determined. Nagyon eltökéltnek kell lennünk. Dhruva Maharaj's guru came to him and said, "Hey, forget about it." Dhruva Maharajnak a guruja érkezett hozzá, és mondta neki, hogy felejts el az egészet. There's so many dangerous birds and beasts in the forest. Mondta neki, hogy ebben az erdőben rengeteg félelmetes és veszélyes vadállat van. And I'm sorry, but what you want to do is pretty much impossible. És ne haragudj, de amit itt most próbálsz elérni, az gyakorlatilag lehetetlen. And have you forgot that you're 5 years old? És arról is megfeledkeztél, hogy csak 5 éves vagy? Come back later.
Gyere vissza később. When you're a little older, more mature, able to take care of yourself. Amikor már egy kicsit idősebb és érettebb leszel, addig meg csak gondoskodj magad. Amikor már tudsz magadról gondoskodni. When you have a more mature perspective on life. Amikor már van egy érettebb rálátásod az életre. Dhruva Maharaj says what? Mit mond Dhruva Maharaj? Yes, Gurudev, whatever you say. Persze, Guru Maharaj, amit csak mondasz. He says, listen, Narad, you're either with me or you're against me. Mondta neki, ide hallgass Narad, de most vagy velem, vagy ellenem. Are you going to support me? Fogsz engem támogatni? If you are, then great. If not, bye-bye. I'm doing this. Hogyha igen, akkor fantasztikus, nagyszerű, hogyha nem, akkor ne is lássanak. He's determined. Nagyon eltökélt. We say, come hell or high water, whatever happens, I'm going to do this. Come hell or high, you know, there can be floods, there can be a hellish condition, whatever happens, I'm going to do this. Szóval van ez ilyen kifejezés, hogy bármi történjék is, ezt akkor is meg fogom csinálni. Tűzön, vízen át. Tűzön, vízen át. Yeah, I'm going to do this. Tamal Krishna Maharaj, he said, even if I'm the last man standing in ISKCON, if everyone leaves and I'm the only person, Tamal Krishna Maharaj mondta, hogy én vagyok, hogyha én leszek az utolsó ember az ISKCON-ban, hogyha mindenki más rajtam kívül elhagyja az ISKCON-t, és én maradok egyedül. and when I think of this, I just think of him on a battlefield, and there's dead bodies strewn and blood everywhere, and he's got blood coming down, but he's there and he's fighting. És amikor ezt mondja, akkor látom őt állni egy ilyen csatamezőn, és körülötte mindenki, akkor csak fekszik a csatamezőn, és mindenhol vér van, és akkor ő is, de akkor ő így áll. I'm going to carry on. És mondja, hogy csak folytatni fogom. Tamal Krishna Maharaj said, I'm not going to stop serving Prabhupada. Tamal Krishna Maharaj mondja ezt, hogy nem fogom abba hagyni Prabhupádnak a szolgálatát. And I'm never going to stop hearing and chanting about Krishna. És sosem fogom abba hagyni azt, hogy halljak és énekeljek Krishnára. Because that's life. Miért? Mert ez az élet. What else is life? Mi másról szól az élet? And if you have some maturity in Krishna consciousness, then you see that there's nothing else of real value in this world. És ha valakinek van egy kis érettsége a Krishna tudatban, akkor látja, hogy ezen kívül nincs más érték ebben a világban. The order of the spiritual master A lelki tanítómester utasítása, and the opportunity to hear and chant about Krishna. és az a lehetőség, hogy tudunk hallani és énekelni Krishnáról. And if there's at least one more person in the society, then at least the chance to associate with devotees. És ha legalább van még valaki más rajtunk kívül a közösségben, akkor egy lehetőség vele társulni. Yeah? So this is real life. Ez a valódi élet. This is real value. Ez a valódi érték. And this is what, as devotees, as Vaishnavas, we have to learn to really value and hold on to whatever happens. És baktákként, vajsnavákként ezt kell megtanulnunk az életünkben, hogy ezekhez a dolgokhoz, amik a valódi értéket jelentik, hogyan tudunk kapcsolódni, és hogyan tudunk ezekhez ragaszkodni, megtartani. Dhruva Maharaj epitomizes this kind of determination. Dhruva Maharaj ezt a fajta eltökéltséget testesíti meg. And then Prahlāda Maharaj, he represents firm, fixed faith. És Prahlāda Maharaj pedig a szilárd, rendíthetetlen hitet jelképezi. Unbreakable faith. Megtörhetetlen hitet. His father, he's a pure devotee, but his father's a demon. Ő saját maga egy tiszta bakta, de az apukája egy démon. And in the end, his father tries to kill him in so many ways. És a végén az apukája annyiféleképpen próbál az életére törni. And we hear about so many people in the news who have been through so much, with their parents even. A hírekben annyi mindenről hallhatunk, hogy akár szülőként is emberek mi mennek keresztül. The very people who you trust and place your heart with. Hogy konkrétan azok a személyek, akikben bízol, akiknek adtad a szívedet. And they let you down. És hogy van, hogy ők hagynak cserben. So difficult. Nagyon nehéz. But here Prahlāda's father wants to kill him. De itt, ebben a történetben Prahlādat az apukája meg akarja ölni. But Prahlāda is simply relying on the Lord. De Prahlāda egyszerűen csak az Úrra bízza magát. So these two things, and we'll speak more about the details, but these two things, determination and faith,
are very, very important. Ez a két dolog, majd erről beszélek még, de az eltökéltség és a hit rendkívül fontos. And these are the real substance. This really represents the substance of one's spiritual life. És ezek képviselik a lényeget az ember lelki életében. We have to develop this kind of foundation. Ezt a fajta alapot nekünk létre kell hoznunk. So with Prahlāda, we're going to see how this really plays out. Prahláddal akkor fogjuk látni, hogy itt akkor ez hogy fog megnyilvánulni, vagy hogy zárul majd a történet. For anyone else, his faith would be challenged. Bárki másnak a hitét ez kihívások elé állítaná. But he remains fixed. De ő csak szilárd marad. And he's called Stita Pragya, one who's steady in mind in all situations. Stita Pragyának nevezik, ami azt jelenti, hogy aki mindig, minden helyzetben szilárd. So, there's a comparison. Itt van egy összehasonlítás. Let's do the Hungarian. So, how to, there's Hiranyakashipu. Ugye ott van Hiranyakashipu. And there's Prahlāda. És ott van Prahlāda. And they're so different. És annyira különbözőek. Hiranyakashipu was very, very fearful. Hiranyakashipu, ő tele volt félelemmel. Whereas Prahlāda was fearless. Mindeközben Prahlāda félelem nélküli volt. They had two rather different formulas or approaches to life. Két teljesen más képlet szerint, vagy megközelítéssel gondolkoztak az életről. So everyone has fear in this world. Ebben a világban mindenkinek ott van a félelem. So does Hiranyakashipu. Ahogy Hiranyakashipuban is. He's trying to overcome his fears. Próbált felülemelkedni ezen a félelmen. So what is his method or approach to overcoming fear? Mi volt az ő megközelítése vagy módszere arra, hogy felülemelkedjen a félelmén? So he thought, I'm going to overcome this fear. Ő azt gondolta, hogy na majd én felülkerekedek ezen a félelmen. I'm going to do something about it. Majd én kezdek ezzel valamit. So he performed austerities and in this way got the blessings of Lord Brahma. Lemondásokat végzett, és ilyen módon megkapta az Úr Brahmának az áldásait. And through those blessings, he looked to become practically immortal. És azon áldásoknak köszönhetőleg gyakorlatilag halhatatlanná vált. So Hiranyakashipu represents someone who's trying to overcome fear through material means. Hiranyakashipu egy olyan személyt jelképez, aki anyagi módszerekkel akar a félelmen felülkerekedni. So in this world we also try to overcome fear through material means. Ebben a világban mi is anyagi módszereket keresünk arra, hogy megszabaduljunk a félelemtől. And it's not wholly unreasonable. We get insurance policies. És ez nem mind ilyen meggondolatlan vagy eszetlen dolog, ugye kötünk biztosítást. Maybe you got an alarm for your house. Lehet, hogy valakinek van riasztórendszer a házában. Enough money in your bank account to take care of yourself in your old age. Elég pénz az ember bankszámláján, ami majd gondoskodik róla, amikor megöregszik. When it was COVID time, then some people got a vaccine. Amikor Covid volt, akkor volt, akik beoltatták magukat. So in that way, physically we try and take care of ourselves. És ilyen módon akkor fizikai szempontból próbálunk magunkról gondoskodni. All of these things are trying to remove fear. Mindezek a dolgok azért vannak, hogy valahogy eltávolítsák a félelmet az életünkből. Mentally, people try and remove fear. Mentálisan az emberek próbálnak megszabadulni a félelemtől. How do they remove fear mentally? Take intoxication. Mentálisan hogyan akarnak az emberek a félelemtől megszabadulni? Kábító-mámorító szereket szednek. Various other mind-altering substances. Vagy pedig sok olyan tudatmódosító vagy elmemódosító anyagszer létezik. To take your mind off the fears and inhibitions. Vagy olyan dolog, ami úgy eltereli a tudatunkat. There's intellectual ways of doing it. Aztán persze vannak intellektuális módszerek erre, hogy hogyan lehet ezt csinálni. You look at the fear, you intellectualize it, analyze it. Megnézed a félelmet, akkor elemzed, kiértékeled. They do statistical calculations to work out the probability of this happening. Statisztikai számításokat végzel, hogy a valószínűségét kimutasd, hogy mennyi esélye van, hogy az adott dolog bekövetkezzen. People do pep talks and positive affirmations to convince themselves
that everything is going to be okay. Emberek így ilyen megerősítő módon így beszélnek magukhoz, hogy igen, minden rendben lesz. But if we're honest, de hogyha őszinték vagyunk, whatever you do, there's always going to be that fear left in the heart and mind. Ha őszinték vagyunk, akkor bármit is csinálunk, mindig a félelem ott marad valamilyen módon a szívben. All of these things, physical, mental, intellectual, they're stopgap solutions. Partial solutions. Hogy mindezek a törekvések, amik a fizikai, mentális, intellektuális szinten történnek, ezek csak félmegoldások. Because for Hiranyakashipu, the material is a reality. Mert Hiranyakashipu számára az anyag volt a valóság. So everything is material. It's about material life. Számára mindent az anyagi élet jelentett. Vagy seeing matter in spirit. Az anyagot látta a lélekben. Not seeing the spiritual reality. Nem látta a lelki valóságot. Reducing everything to matter rather than spirit. A lelki helyett minden csak az anyagi szintre hozott le. And being successful in this world is simply a material formula. És az anyagi világban elért siker az egyszerűen csak egy anyagi képlet. But the result is that he remained fearful. De az eredmény ennek az, hogy az ember továbbra is félelmekkel teli. Prahlāda's approach is the opposite. Prahlāda megközelítés ennek az ellentéte. He came across incredibly challenging situations. Végtelenül nagy kihívást jelentő helyzetekbe került. But his approach was to take instructions from Brahma's son. De az ő megközelítése az volt, hogy tanításokat fogadott el Brahmának a fiától. Hiranyakashipu induced Brahma to give him benedictions. Hiranyakashipu arra kényszerítette Brahmát, hogy áldásokat adjon neki. Prahlāda receives instructions from Narad Muni. Prahlāda pedig utasításokat, tanítást fogad el Nārada Munitól. And we'll be hearing about the details of that in a while. Ezeknek a részleteiről majd nem sokára hallani is fogunk. And in this way, Prahlāda Maharaj takes a spiritual approach. És ezzel a módszerrel Prahlāda egy lelki megközelítést választ. He tries to overcome the issues and the challenges of this world through spiritual means. A világnak a kihívásain és nehézségein egy lelki módszerrel próbál felülemelkedni. He sees spirit within matter. Látja a lelket az anyagban. When Hiranyakashipu asks Prahlāda, "Where's your Lord now?" Amikor Hiranyakashipu felteszi a kérdést Prahlādnak, hogy hol van most a te Istened? Hiranyakashipu tried so many ways of killing his son. Hiranyakashipu rengeteg módszert kipróbált arra, hogy elpusztítsa a fiát. Unsuccessfully. Sikertelenül. So then he said, "I'm going to do it myself." És akkor gondolta, hogy jó, akkor most én saját magam fogom ezt megtenni. And he said to Prahlāda, "Where's your Vishnu now?" Mondja Prahlādnak, hogy hol van most a te Visnud? Is he in this pillar? Benne van ebben az oszlopban? Prahlāda sees spirit in matter. Prahlāda látja a lelket az anyagban. He sees Krishna everywhere. Ő mindenhol látja Krishnát. He sees everything as Krishna's will, as a personification of Krishna himself. Mindenben látja Krishnának az akaratát és Krishnának a megtestesülését. Or the manifestation of Krishna. A megnyilvánulását, Krishnának a megnyilvánulását. And therefore he said with full confidence. Ezért teljes magabiztossággal kijelentette. Yes. This is my Lord. Igen, ez az én Uram. My Lord is everywhere. He's in every atom. Az én Uram mindenhol ott van, minden atomban jelen van. So he's here. He's in the pillar. Igen, itt van az oszlopban. No fear. Nem volt benne félelem. No fear because he's taking shelter of the Lord. Nem volt félelme, mert menedéket vett az Úrnál. So there's a very important verse in this relation. Ezzel kapcsolatban van egy nagyon fontos vers. Yeah, so this is the Hungarian, very important verse to learn also. Ez egy nagyon fontos vers, javaslom megtanulni. And it really gives a formula for where fear arises. És
ad egy elképzelést arról, hogy ez a félelem igazából hol ébred föl, hol jelenik meg. Bhayam dvitiya vineshtasyat ishadapetasya viparya smriti tanmayayato buddha abhajetam bhaktiaika yesham guru devatatma. Someone like to read the translation? Szeretné felolvasni a magyar fordítást. A félelem akkor keletkezik, amikor az élőlény tévesen az anyagi testére azonosítja magát, mert elmerült az Úr külső, illuzorikus energiájában. Amikor így módon az élőlény elfordul legfelsőbb Úrtól, megfeledkezik arról is, hogy alapvető helyzete az, hogy az Úr szolgálja. Ez a zavarba ejtő félelmetes helyzet a májá nevű illuzorikus energia hatása. Ennél fogva egy intelligens személynek rendíthetetlenül le kell foglalnia magát az Úr vegyítetlenül odadó szolgálatában, amit egy hiteles lelki tanító irányítása alatt végez, akit úgy kell elfogadnia, mint imádandó istenségét, életét és lelkét. So, the moment the living entity turns away from Krishna, Abban a pillanatban, amikor az élőlény elfordul Krishnától, what does that mean? He sees dvitiya, he sees a difference. ez mit jelent, hogy lát különbséget? Ezt hívják dvitijának. A devotee sees everything as Krishna. Egy bakta mindenben Krishnát látja. Everything is coming from Krishna. Úgy látja, hogy minden Krishnától származik. Everything is Krishna's mercy. Minden Krishnának a kegye. Not a blade of grass moves without Krishna's sanction. Egyetlen fűszál sem mozdul Krishna engedélye nélkül. Yomam pashyati sarvatra sarvam cha mai pashyati. A devotee sees everything in Krishna and Krishna in everything. Egy bakta akkor mindenben Krishnát látja, és látja, hogy minden Krishnában van. He understands that Krishna's hand is behind everything. There's a higher scheme. I may not know, I may not understand, but there's something higher. Megérti, hogy Krishnának van egy isteni terve, vagy egy magasabb elrendezés, és lehet, hogy én nem értem, de elfogadom. Bízok benne. And that whatever is happening around us, whether it's material, physical, subtle, it's just a temporary transformation. És bármi, ami történik körülöttünk a finom szinten, durva szinten, az csak egy ideiglenes megnyilvánulás, vagy megjelenés. It's a temporary transformation of an impermanent reality. Egy ideiglenes valóságnak a pillanatnyi pillanatnyi megnyilvánulása. We really have to absorb Krishna consciousness and the philosophy. Ezt a filozófiát igazából el kell sajátítanunk, vagy úgy magunkba be kell fogadnunk. Because it really protects us. Mert valójában ez az, ami megvéd bennünket. We tend to focus on Krishna consciousness being external thing which we do with our hands and feet. Hajlamosak vagyunk úgy tekinteni a Krishna tudatra, hogy egy olyan dolog, amit a két kezünkkel, lábunkkal csinálunk. But the real Krishna consciousness is our psychology. De a valódi Krishna tudat az a tudatunkon belül zajlik. Well, that's the real test. I'm not dismissing the hands and feet, but the real test is how do we approach problems in our lives. Szerintem akkor a két kézzel végzett dolgoknak a jelentőségét akarom mondani, hogy azok nem jelentősek, de hogy a valódi próbatétel, vagy ami igazából megmutatja, hogy a problémákhoz fejben hogyan állunk hozzá. So one who hasn't developed that kind of a spiritual vision sees dvitiya, sees there's Krishna and there's material. Amíg valakinek nincs ez a fajta lelki látásmódja, ezt még nem fejlesztette ki, addig kettősséget lát, valamit Krishnának lát, és valamit tőle különbözőnek. And the moment the living entity turns away from Krishna like that, és abban a pillanatban, hogy egy ilyen módon az élőlény elfordul Krishnától, and begins to recognize a material realm separate from Krishna, és az anyagi világot Krishnától különállóként tekinti, at that point one becomes covered by the material energy maya. abban a pillanatban azt a szemét, azt a lelket befedi az anyagi energiának az illúziója. Yeah. So becomes covered by maya. Befedi máját. And from that point one begins to develop bhaya, fear. És ettől a ponttól kezdve az emberben kifejlődik a félelem. So Prahlāda Maharaj
along with the instructions from Brahma's son Narad Muni, he develops spiritual vision. So Prahlāda Maharaj, through the instructions of Narad Muni, Brahma's son, develops spiritual vision. Prahlāda Maharaj Brahma fiának, Nárada Muninak az utasításainak köszönhetően akkor lelki látásmódra tesz szert. So this is really fundamental in terms of developing fearlessness. Ez nagyon alapvető fontosságú, hogy hogyan tudunk félelem nélkülivé válni. They asked Srila Prabhupada, megkérdezték Srila Prabhupádtól, how do you feel when you chant Hare Krishna? Hogy érzed magad, amikor a Hare Krishnát énekel? Srila Prabhupada said, I feel no fear. Srila Prabhupada azt mondta, hogy nem érzékelek félelmet. Because when you're in touch with Krishna, when you have connection with Krishna, then what is there to fear? Mert amikor az ember érzi a Krishnával való kapcsolatot, akkor mitől kell, vagy nem marad semmi, mitől félni. Because if you really think about it, fear is artificial. Mert hogyha igazából belegondolunk, akkor a félelem az egy ilyen mesterséges dolog. We fear things which maybe 20 years ago we didn't fear. Vannak dolgok, amiktől félünk, lehet, hogy azoktól 20 évvel egyáltalán nem féltünk. Maybe 20 years ago we feared something which we don't fear anymore. Vagy pedig lehet, hogy 20 évvel korábban féltünk valamitől, amitől ma már egyáltalán nem félünk. There are things that I may be fearful of that Prabhu may not be fearful of. Lehet, hogy vannak olyan dolgok, amiktől én félek, de Prabhu pedig nem fél tőlem. And maybe you fear some things which I'm not fearful of. De lehet, hogy te félsz valamitől, amitől meg én nem félek. So fear is something which is learned. A félelem az egy tanult dolog. And it's superfluous. It's not the soul. It's not coming from the soul, the spirit soul. Ez egy olyan dolog, ami nem a lélektől fakad, vagy nem a lélekből jön. And therefore, the more we overcome, the more we come in touch with the spiritual reality, spiritual nature, the more we let go of fear. És minél inkább a lelki természettel kerülünk kapcsolatba, annál inkább képesek vagyunk megszabadulni a félelemtől. And therefore, as it says, what's the solution? The verse also gives a solution. Mit mond a vers, milyen megoldást ad? One has to take shelter of the instructions of a bona fide spiritual master. Az embernek menedéket kell venni egy hiteles lelki tanítómester utasításainál. One has to be controlled by those instructions. És az embernek engednie kell, hogy ezek az utasítások akkor irányítsák az életét. And in this way one is protected. És így válik valaki egy védett, így kerül valaki egy védett helyzetben. Okay, are there any questions? Van eddig valakinek kérdése? Yes, Machi. So just for the camera, the question is, okay, so we're talking about no fear, but then we're also told that we should fear Maya. Prabhupada said that one should have a healthy most fear. Beszélünk arról, ez csak kamerámnak, hogy nem szabadna félnünk, ugyanakkor Prabhupada azt is mondja, hogy nem félünk eléggé Májától. We should fear committing offenses against Vaishnavas. Kell, hogy féljünk attól, hogy sértéseket követünk el a Vaisnavák ellen. And we should fear our weaknesses falling down. És félnünk kell a gyengeségeinktől, vagy attól, hogy leesünk. So I think there's two different types of fear that we're talking about here. Azt gondolom, hogy itt a félelemnek két fajtájáról beszélünk. One is a fear for our material well-being or our material pursuits. Az egyik az anyagi jólétünk és az anyagi törekvéseinkkel kapcsolatos félelem. Our dreams of material peace, happiness and prosperity. Az anyagi vágyaink, elképzeléseink, amik a békére, gazdagságra és boldogságra irányulnak. Shishadhanita Vijay Gauranga ki. Jai.
Hiranyakashipu was fearful of being defeated. Hiranyakasipu attól félt, hogy le fogják győzni. He wanted to control and enjoy. Szeretett volna irányítani és élvezni. And therefore his consciousness was consumed by this fear. És ezért az ő tudatát a félelem kitöltötte, vagy áthatotta. So that's one type of fear which is based on material life. Ez egyfajta félelem, ami az anyagi életre alapul. Srila Prabhupada said we should have a healthy fear. Srila Prabhupada azt mondta, hogy egészséges félelemmel kell rendelkeznünk. He used that word healthy fear. Mondta ezt, hogy egészséges félelem, ezt a szót használt. Everything in spiritual life has to be balanced. A lelki életben mindent egyensúlyban kell tartani. Yukta hara viharasya, yukta chaistasya karmasu, yukta swapnavabhodasya, yoga bhavati dukkha. One should be balanced in one's eating, sleeping, work and recreation, and in this way one can become free. Az embernek evésében, alvásában, munkájában, pihenésében egyensúlyban kell lenni, akkor tud szabaddá válni. In the same way, we should have a healthy fear of the material energy. Hasonló módon nekünk is kell, hogy legyen egy egészséges félelmünk az anyagi energiával kapcsolatban. We should have a healthy fear of committing offenses. Kell, hogy legyen bennünk egy egészséges félelem, hogy sértéseket követünk el. But because we're not attached, de mivel mi nem ragaszkodunk, we're able to maintain a healthy balance and to be conscious about these things. Pont azért, mert nem ragaszkodunk, akkor fent tudunk tartani egy egészséges egyensúlyt, és azért, mert hogy tudatosak vagyunk ezekről, but they don't rule over our consciousness. Akkor ezek nem veszik át az irányítást a tudatunk felett. Because ultimately for a devotee the essence is to be Krishna conscious. Mert végső soron egy baktának a lényeg, hogy hogyan válik Krishna tudatossá. So I'm conscious not to commit offenses against the devotees. Szóval tudatos vagyok arról, hogy hogyan ne kövessek el sértéseket a bakták ellen. I'm conscious to make sure I'm attentive while I'm chanting. Tudatos vagyok arról, hogy hogyan legyek figyelmes, amikor a szentnevet éneklem. But if I'm chanting I'm thinking don't be inattentive, don't be inattentive, don't be inattentive, don't be inattentive, don't be inattentive. De hogyha amikor japázok, akkor csak ezeket, ez pörög az elmémben, hogy ne legyek figyelmetlen, ne legyek figyelmetlen, ne legyek figyelmetlen. Then I end up being inattentive. Akkor végül ott kötök ki, hogy mégiscsak figyelmetlen voltam. And committing the root of all offenses. Ami minden sértésnek a gyökere. So I need to have an affirmation, a healthy understanding and a reminder that I need to make sure that I don't fall into these traps. Yes. Ez kell egy megerősítés, egy egészséges emlékeztető, ami éberen tart, hogy ne essek bele ezekbe a dolgokba. Igen, erre szükség van. And it's a healthy fear. És ez egy egészséges félelem. But it's not excessive. De nem olyan, ami átveszi az irányítást az életünk felett. It's balanced. Hanem egyensúlyban van tartva. Where there's passion and ignorance, then balance is much more difficult. Amikor jelen van a szenvedés, a tudatlanság, akkor az egyensúly fenntartása sokkal nehezebb. So when Hiranyakashipu is looking to control and enjoy excessively, amikor Hiranyakasipu azt keresi, hogy hogyan tud extrém módon élvezni és irányítani, his extreme attachment to these things az ő extrém ragaszkodása ezekhez a dolgokhoz leads to extreme fear. Az extrém félelemhez vezet. Goodness means balance. A jóság azt jelenti, hogy egyensúly. Is that okay, Machi? Ez így rendben van, Mataji? Not fully. Nem teljesen? Teljesen? Jó. Teljesen. Jó. Anyone else? Valaki más? Yes, Machi. You mentioned that in the beginning Guru Maharaj rejected instructions of Narada, his guru. How is it related to us, to ordinary bhaktas? And have you ever had some experience maybe with Guru Maharaj, something similar? So the question is for the camera that Dhruva Maharaj rejects the order of his spiritual master. How is this relevant for us as ordinary devotees, and whether I've had any such experience myself personally? A kérdés úgy hangzott, hogy Dhruva Maharaj történeténél említetted, hogy visszautasította Nárada Muninak, a lelki tanítómesternek az utasítását, hogy ez hogy releváns a mi életünkben, és hogy voltál-e már hasonló helyzetben?
Of course, there's another very significant pastime with Bali Maharaj. És persze ott van egy másik nagyon jelentőségteljes keftelés, Bali Maharajnak a történet. Shukracharya says, this Vamanadev, he's tricky. Shukracharya mondja neki, ez a Vamanadev, ez be fog téged csapni. Don't trust him. Ne bízz benne. Don't promise to him. Ne adj neki ígéretet. He's Vishnu. Ő Vishnu. He's come in disguise, but he's Vishnu. Áruhában érkezett, de ő Vishnu személyesen. You can't trust Vishnu. Nem bízhatsz benne. He's Krishna. Ez Krishna. Krishna's tricky. Mert ilyen trükkös. Yeah. So then Bali Maharaj says, but that's all the more reason to surrender to him. De Bali Maharaj azt mondja, hogy ez még nagyobb ok, ez egy jóval nagyobb ok, hogy meghódoljak You're telling me he's Vishnu, therefore I have to surrender to him, there's no question. Te mondod nekem, hogy ő Vishnu, hát akkor nincs kérdés, mindenképpen meg kell neki hódolni. And therefore Bali Maharaj wholeheartedly surrenders his everything to Lord. Ezért Bali Maharaj teljes szívvel, mindenével meghódol neki. So he disobeyed Shukracharya, his spiritual master. Ugye engedetlenül viselkedett a lelki tanítómesterével, Shukracharjával. So there may be so what do we learn from this? Ebből mit kell tanulnunk? If the spiritual master is bona fide, hogyha lelki tanítómester hiteles, képesített, then we should always follow his instructions. Akkor mindig kell követnünk az utasításait. Then there's no question. A kérdés sem merül fel, hogy nem. But if the spiritual master is not bona fide, de hogyha a lelki tanítómester nem képesített, then we should question. Akkor ott van az a kérdés. Then Narad Muni here is kind of in between. Narada Muni ebben a helyzetben ugye a kettő között van. He's a bona fide spiritual master. Ő egy hiteles lelki tanítómester. But he's giving an unbona fide instruction. De egy nem hiteles utasítást ad. Because he's testing. Azért, mert próbára teszi. He's testing his disciple. Próbára teszi a tanítványát. And therefore, one should also know the spiritual master tests. Ezért az embernek ezt is tudnia kell. A lelki tanítómester most próbára tesz engem. And there's many situations where the spiritual master will test the disciple, see, okay, what is his or her response in this situation? És a lelki tanítómester van, hogy próbára teszi a tanítványát, hogy jó, most ebben a helyzetben akkor mit fog reagálni. And I have two stories which come to my mind. És két történet van, ami így eszembe jutott. But I can't say them on camera. De ezeket kamerán nem tudom elmondani. So I'm trying to think of one which I feel is shareable. I can cut out. No, but just in public, Próbálok egy olyanra gondolni, amit elbír a kamera. But maybe as we go on, something will come which is reasonable to test. The spiritual master tests. A lelki tanítómester próbára teszi a tanítványát. And he's looking to see what's inside the heart. És azt nézi, hogy mi van a szívben. Because the spiritual master can ask directly. Mert a lelki tanítómester közvetlenül is fölteti a kérdést. But we all know what the right answers are. De mi tudjuk, hogy mik a megfelelő válaszok. So we can parrot the right answers. We can parrot. Akkor papagájként tudjuk ismételni a jó válaszokat. But when we're in the heat of the moment, how do we respond in difficult situations? That's a real test. De amikor ott vagyunk a pillanat hevében, hogy hogyan reagálunk az adott helyzetben, az a valódi, az igazából megmutatja. So Narad Muni not only wanted to test Dhruva Maharaj, Narada Muni nem csak próbára akarta tenni Dhruva Maharaj, but he wanted to bring to the fore even more his great qualities of being very determined. hanem igazából még inkább felszínre akarta hozni, vagy ki akarta emelni az ő nagyszerű tulajdonságait. Yeah. Anyone else? Valaki más? Yes. I have been thinking about this for some time now, but you started this session with explaining this 7 cantos categorization in terms of what it's talking about. And I remember, and the base of that is this desire for enjoyment, if I understood it correctly. 7th canto. 7th canto. And I remember something, I don't exactly know the verse, maybe it was in connection with the Kumaras, that Brahma changed something in the universal structure because the living entities were unwilling to procreate and to create progeny. What did he change and why did he change it?
So how's it related? Okay, the creative impetus, right? Okay, so I mentioned at the beginning of the class how 7th canto is uti, the creative impetus. Beszéltem a mai előadás elején arról, hogy a teremtő impulzusról szól a 7. ének. And in the 3rd canto, I think it's in the 3rd canto, as you said, Lord Brahma, he changed something in the creation in order to aid that creative impetus. És ha jól emlékszem a 3. énekben, akkor van egy olyan része, ahol az Úr Brahma valamit megváltoztat a teremtésben, hogy ezt a teremtő impulzust ezt megsegítse. What did he change? Mit változtatott meg? And És why? miért? Okay, so everyone just wanted to be free of responsibility. Mindenki senki nem akart felelősséget vállalni. Brahma is a secondary creator. Brahma ő egy másodlagos teremtő. The material elements, primary creation had been done by the Lord. Az elsődleges teremtést a legfelsőbb Úr végzi el. Brahma's primary responsibility was to procreate. Brahmának az elsődleges feladata, kötelessége volt, hogy utódokat hozzon létre. And you'd think it would be simple enough. És lehet ezt gondolni, hogy hát ez viszonylag egyszerű feladat. But his first sons were the 4 Kumaras. De az első 4 fia, ők a kumárák voltak. Mind-born sons. Az elméjéből született gyermekek. Very elevated progeny. Nagyon hát képesített vagy emelkedett személyiségek. Full of all good qualities. Tele voltak jó tulajdonságokkal. Apart from obedience to their father. Kivéve azt, hogy akkor nem engedelmeskedtek az apjuknak. Because Lord Brahma said, okay, now procreate. Mert az Úr Brahma mondta nekik, hogy jó, akkor most hozzatok létre utódokat. And they said, no, nemzetek utódokat. They said, no, thank you. Mondták, hogy köszi, nem. It's such a headache. De hogy ez mekkora fejfájást okozott Brahmának. Having kids, having a whole family and kids is such a headache. Gyerekek, egy család, ez egy óriás fejfájás. Why would I want to do that? Miért akarnak ilyet csinálni? So the 4 Kumaras said, no, thank you. Szóval a 4 kumára azt mondta, hogy köszönjük szépen, ebből nem kérünk. So then Lord Brahma got really, really angry. Az Úr Brahma ezután nagyon dühös lett. So a lot of things happen. For the benefit of time, I won't go into the details. Az idő rövidsége miatt nem megyek bele a részletekbe, sok minden történt. But what Brahma changed was that he created an intense pleasure from the connection between feminine and masculine. Brahma ugye azt tette, hogy egy nagyon nagy mértékű élvezetet tett bele a férfi és női közötti kapcsolatba. So then, in the desire, in the want for that pleasure, the individuals lose that intelligence, which would otherwise stop them. Mert a nagy élvezetre való vágyban az élőlények elveszítik az intelligenciájukat, ami korábban megakadályozta őket abba, hogy részt vegyenek ebbe a tevékenységbe. The maddening, intoxicating effect of that pleasure means an individual loses all intelligence. Az őrjítő, extra, tehát ennek az élvezetnek ez az őrjítő hatása, akkor elveszi azt az intelligenciát. 9:19-17. 9:19-17. Whole story, I won't go into the whole story, but the verse is very instructive. Nem megyek bele az egész történetbe, de a vers nagyon tanulságos. Matra swasya drihitrova navivikshtasano bhavet ballavan indriyagramo ballav vidvamshanapi karshati. I got there in the end. Do not sit next to your mother, your sister, or your daughter. Ugye mondja a vers, hogy ne legyél az anyád, a lánytestvéred, vagy pedig a lányod közelében. Why not? Miért ne? My mother, my sister, anyám, daughter. What could go wrong? nővérem, What's the problem? húgom, lányom. Mi lehet a probléma? This is obviously an instruction to men. Ez egy nyilvánvaló utasítás, férfiaknak szóló utasítás. Why? Because ballavan indriyagramo. Miért? Because the senses are so strong. Mert annyira erősek az érzékek. Even an intelligent person may struggle.
hogy még egy intelligens embernek is kihívást jelentenek, és küzdelmet jelentenek. Someone who knows the goal of life. Valaki, aki ismeri az életnek a célját. Someone who knows the temporality of material sense enjoyment. Valaki, aki érti az anyagi érzéki élvezetnek az átmenetiségét. Someone who knows about the supreme personality of Godhead and His beauty and His wonders. Valaki, akinek van tudása az Istenség legfelsőbb személyiségéről és az ő csodálatos és elvarázsoló mi voltáról. Even that person may struggle. Még egy ilyen embernek is küzdelmet jelent. Sadhu savdhan, you have to be very, very careful therefore. Ezért nagyon óvatosnak kell lenni. So, why? Because of this little, Prabhupada said, few seconds. Azért, mert ott van ez a pici, Prabhupada mondja, egy néhány pillanatnyi, néhány másodpercnyi élvezet. So Brahma injected that into the equation, and that was the game changer. Brahma ezt belerakta a képletbe, és ez mindent megváltoztatott. Make sense? Yes, Ez így oké? Okay. We'll continue a little. Folytatjuk még egy kicsit. And then, as I said, I think we're going to have to carry on next time and finish this section. És ahogy említettem, ezzel fogjuk folytatni majd a következő alkalommal. Before we begin, Nrsingadev's rescue of Prahlāda Maharaj. Mielőtt majd elkezdenénk annak a történetét, hogy hogyan menti meg Nrsimhadev Prahlādát. So, so we discussed this verse, becoming fearless in life. Szóval beszéltünk erről a versről, hogy hogyan lehet félelem nélkülivé válni ebben az életben. So Prahlāda, just the glories of Prahlāda Maharaj. Csak ez Prahlāda Maharajnak a dicsősége. Chapters 5, 6 and 7 really focus in on tell us how amazing and wonderful Prahlāda Maharaj was. A 5., 6., 7. fejezet arra irányul, arra fókuszál, hogy kibontsa, mennyire csodálatos Prahlāda Maharaj. Prahlāda had to be educated. Prahládnak is kellett iskolába járni. And he was given the best teachers in the demon school. És a démon iskolába ő kapta a legjobb tanárokat. Their names were Sanda and Amarka. Sanda és Amarka. The demons have a guru. A démonoknak is van gurúja. Shukracharya. Shukrácharya. Yeah, Shukra means semen, one who has really controlled his semen. A Shukra azt jelenti, hogy mag, aki képes kontrollálni a magját. So they were the sons of Shukracharya. Ők ketten Shukrácharjának a fiai They voltak. were the most qualified demon teachers in the school. Az iskolában ők voltak a legképesítettebb démonképző And tanárok. they were injecting great demon wisdom into the demon children. És nagyon nagyszerű démonikus tanításokat adtak át a démon palántáknak. Their focus was how to become an expert materialist. Az volt az oktatásuknak a célja, hogy valaki hogyan váljék egy szakértő materialistává. How to become expert at diplomacy Hogyan legyen valaki szakértő a diplomácián. and expert at economics. A gazdaságtudománynak a szakértője. Sounds very much like common day schooling. Nagyon hasonlóan hangzik, mint ahogy a mai iskolákban is van. And that's why Srila Prabhupada said it's a slaughterhouse. Ezért Prabhupád mondta, hogy vágóhíd. To what degree do we believe Prabhupada's statements? Milyen mértékben hiszünk Prabhupádnak a So kijelentését. this was all about how to succeed materially. Ez mind arról szólt, hogy anyagi szempontból hogyan válik valaki sikeressé. Artha, Kama. Artha és káma. That was the focus. Ez volt a fókusz. Ishwaraham Hambogi, Siddhoham Balvan Sukhi. This is what they were being injected with. Ez az, amit kaptak folyamatosan. Developing the mentality of being a controller and enjoyer. Hogy hogyan fejlesszék ki bennük a gyerekekben azt a mentalitást, hogy ők az élvezők és az irányítók. But Prahlāda was confused. De Prahlāda meg volt zavarodva. He was hearing all of this. Hallotta mindezt, And he was thinking, they're teachers? gondolta, hogy ezek tanárok? Why are they talking about such terrible things? Miért beszélnek ilyen szörnyűséges dolgokról? This doesn't make any sense. Ennek semmi értelme They're így. meant to be teaching us about the goal of life.
Az élet céljáról kéne, hogy They're meant to be tanítsanak. teaching us about the glories of Lord Vishnu Az Úr Visnunak a dicsőségéről kéne and beszélni. how we can become the great devotees of the Lord. Hogy mi hogyan tudunk az Úrnak a nagy baktáivá válni. Rather, these guys, they keep talking about friends and enemies, duality. Ezek a tanárok meg pedig a barátokról, ellenségekről, kettőségekről beszélnek folyamatosan. They're calculative. Nagyon számítóak. Divisions amongst people. Így az emberek közötti megosztottságban gondolkoznak. Polarizing groups. Hogyan lehet csoportokat egymástól elszakítani, polarizálni. Prahlāda just couldn't connect. Prahlāda nem tudta ehhez kapcsolódni. So, one day, Hiranyakashipu calls him. Egy nap Hiranyakashipu magához hívatta. And he says, what have you learned? És kérdezte tőle, mit tanultál? What have you been learning in demon school, Prahlāda? Prahlāda, mit tanulsz a démon képzőben? Come, sit on my lap. Gyere, ülj az ölemben. Tell me all about the wonderful things that they've taught you. Mesélj nekem mindazokról a csodálatos dolgokról, amikre tanítanak téged. And Hiranyakashipu is thinking, I want my son to become an expert demon. Hiranyakashipu fejében csak egy cél lebegett, szeretném, hogy a fiam egy tökéletes démonné And when váljon. the time comes, and I will hand over my demon kingdom to my expert demon son. Amikor eljön az ideje, akkor a démon fiamnak átadom a démon királyságomat. What have you been learning, my dear child? Kedves gyermekem, miket tanulsz mostanában? Sanda and Amarka, the best teachers, what have they taught you? Szanda és Amarka, a legkiválóbb tanítók, mit tanítanak Tell neked? me the best thing you've learned. Mondd el a legjobb dolgokat, amiket tanultál. So then Prahlāda Maharaj surprises Hiranyakashipu. Prahlāda Maharaj nagyon megdöbbenti Hiranyakashiput. It's the worst thing Hiranyakashipu could have heard. Ez a legszörnyűségesebb dolog, amit Hiranyakashipu csak hallhatott. His 5-year-old son, 5 éves fia he says, actually, mondja, hogy igazából the essence of all advice, minden tanításnak a lényege, the most important thing, a legfontosabb dolog, actually is that one should give everything up. hogy az embernek mindent föl kell adnia. Detach from the world. Legyél elkülönült a világtól. Go to the forest Menj az erdőbe, and take shelter of Hari, Lord Vishnu. és vegyél menedéket Harinál, az Úr Visnunál. And in this way, one will be very happy. És így az ember nagyon boldog lesz. Hiranyakashipu didn't know what to do. Hiranyakashipu nem tudta, hogy mit He was so csináljon. shocked. Annyira megdöbbent. It's like double take, like, did I hear right? Így visszakérdezett, ezt most jól hallottam? Did you say Hari or Hiranyakashipu? Hogy most Harit mondtál, vagy Hiranyakashiput? He laughed at him nervously. Így kínjában nevetett. And he just tried to understand and just absorb what he had just heard. És próbálta felfogni, így megérteni, amit az előbb hallott. He said, where did you learn this? Hol hallottad ezeket? Who taught you this rubbish? Hol tanultad ezt? Ki tanított téged ilyen ostobaságokra? He called Sanda and Amarka És hívatta Szandát és and he Amarkát. chastised them. Megszitta őket. He said, what are you teaching my son? Mit tanítotok a They're fiamnak? meant to be learning how to be perfect. He's meant to be learning how to be a perfect demon. Azt kéne tanulni, hogy hogyan váljék kiváló démonnál. And here he is talking about all this rubbish to do with Hari. És ilyen ostobaságokról, ilyen Harival kapcsolatos bugyutaságokat beszél. So then they were given another chance. Oké, kaptok még egy esélyt. And Hiranyakashipu told them, I want him to learn how to be expert in politics, diplomacy and economics. És Hiranyakashipu mondta neki, hogy azt akarom, hogy szakértőjévé váljon a politikának, a diplomáciának és a gazdaságnak. A little while later, Hiranyakashipu called his son onto his lap again. Nem sokkal ezután Hiranyakashipu újra az ölébe ültette a fiát. He stroked his head Megsimogatta a fejét, and said some kind words. mondott neki kedves szavakat. My wonderful young intelligent son. Kedves, csodálatos, fiatal, intelligens kisfiam, What have you been learning at school? mit tanultál az iskolában? Second time, what does Prahlāda Maharaj say? Másodjára mit mond Prahlāda Maharaj? Shravanam, Kirtanam, Vishnu Smaranam, Pada Sevanam, Archanam, Vandanam, Dasyam, Sakyam, Atma Nivedanam. He says these 9 Bhaktis Channavalakshana, these 9 activities,
They represent the main limbs of bhakti. Mondja, hogy ez a 9 folyamat képviselik a bhaktinak a 9 fő folyamatát. Tanmanye ditamuttamam. These are the topmost activities of mankind. Az emberek számára, az emberiség számára ez a 9 legmagasabb rendű tevékenység. One should worship Vishnu. Az embernek imádnia kell Visnut. One should think about Vishnu. Gondolnia kell Talk Visnuról. about Vishnu. Beszéljen Visnuról. Worship his lotus feet. Imádja a lótuszlábát. Vishnu, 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 Vishnu. Vishnu. This is Hiranyakashipu's nightmare. Ez volt Hiranyakasipunak a legrosszabb rémálma. He can't believe what he's hearing. Nem hitte el, amit hall. He is the epitome of anger. Ő a dühnek a megtestesítője, vagy a szimbóluma, jelképe. He says, my son, it's like a tail of a dog. You can't straighten it. Mondja, hogy a fiam olyan, mint egy kutyának a farka, nem lehet kiegyenesíteni. This boy, he's beyond repair. Ezt a fiút már nem lehet megjavítani. I've given up. I can't do anything with him. Ezt feladom, nem tudok vele semmit se I'm trying to get kezdeni. him back into line. Próbáltam visszahozni megfelelő irányba. But he's not listening, he's not learning. De nem hallgat rám, nem tanul. Prahlāda was fixed. Prahlāda szilárd volt. His father is the topmost demon on the planet, in the universe. Az univerzumnak a legerősebb démonja volt az apja. He's so powerful. Olyan hihetetlen erő He's birtokában practically volt. immortal. Gyakorlatilag halhatatlan. He's killed so many people. Rengeteg embert elpusztított. Imagine your father's a murderer. Képzeljétek el, milyen az, amikor valakinek az apja egy gyilkos. But not just one person, unlimited people. Szóval nem is az, hogy egy valakit megölt, hanem megszámláltatlan And ember. he says, I never want you to say the word Hari again. Soha nem akarom még egyszer a szádból hallani Harinak a nevét. And Prahlāda says, Hari, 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 Hari. Prahlāda pedig így mondta, Hari, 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 Hari. So, Prahlāda is fearless. Prahlāda félelem nélküli. I remember there was one young man that I was preaching to when I was in London. Emlékszem, ahogy most Londonban voltam, volt egy fiatal ember, akinek prédikáltam. Indian bodied. Indiai testű fiatalember. And I was encouraging him to hear and chant about Hari. To hear and chant about Hari. Arra lelkesítettem, bátorítottam, hogy halljon és beszéljen Hariról. And he said his father's very strict. Mondta, hogy az apja nagyon szigorú. And he won't like it. Nem fog neki tetszeni. So I said, okay, do you have your own bedroom? He said, yes. Kérdeztem, hogy van saját szobád? Mondta, hogy igen. I said, okay, then chant in secret. Mondtam neki, hogy akkor csinál titokban. So he said, okay, so he started to chant. He would chant every day. He was doing 4 rounds and then moved up to 8 rounds and doing daily in secret. Szóval akkor kezdetben akkor 4 kört dzsapázott, most dzsapázik 8 kört, mindezt titokban. A little later, he revealed to me, as our trust grew, he revealed to me that he had a certain addiction. És akkor egy idő után, mert ugye bizalmi kapcsolatba kerültünk, akkor mondta nekem, hogy hát van addikciója. Computer-related addiction. Ez ilyen számítógéppel kapcsolatos. And I said, okay, we'll keep practicing Krishna consciousness, and slowly you'll get the higher taste, and you'll be freed of these lower tendencies. És akkor mondtam neki, hogy jó, akkor csak folytatjuk a Krishna tudatnak a gyakorlását, és idővel meg fog szabadulni ezektől az alacsonyabb rendű ízektől, és akkor el tudott majd hagyni ezeket a dolgokat. So he continued hearing and chanting about Hari. És akkor csak így folytatta a Hariról való hallást és éneklést. And over time, he felt that it was getting better. És idővel akkor úgy érezte, hogy egyre jobb állapotban van. But the bad habit was still there. De a rossz szokás még mindig ott volt. One day, his father was probably suspecting something. Egy nap az apukája, aki valószínűleg már gyanított valamit. So he found his son, and I can't remember exactly what order he went in, but he found out that number one, his son had a particular addiction. Az apukája, nem tudom, ez pont milyen sorrendben történt, de rájött arra, hogy a fiának van egy And addikciója. he found out that his son was chanting Hare Krishna. És arra is rájött az apja, hogy dzsapázik, énekli a Hare Krishnát.
And his father said to him, És mondta neki az apja, why are you chanting Hare Krishna? miért dzsapázol, miért énekled a Hare I Krishnát? can't believe it. What are you doing? Nem hiszem el, mit csinálsz? He said, but the monks at the temple told me that if I chant, then it will stop me being addicted to this. De hát a szerzetesek a templomban mondták nekem, hogy hogyha dzsapázok, akkor segít megszabadulni ettől az addikciómtól. He said, carry on with your addiction. I don't care about that, but stop chanting Hare Krishna. Mondta neki az apja, hogy csak folytasd azt a dolgot, amit csinálsz, engem az nem érdekel, csak hagyd abba a Hare Krishna éneklését. I couldn't believe it. Nem hittem a fülembe. How could a so-called father advise his son like that? Egy úgynevezett apa hogy adhat egy ilyen tanácsot a fiának? And I told him, your father is Hiranyakashipu. Mondtam neki, apád olyan, mint Hiranyakashipu. He's no better than Hiranyakashipu. Nem jobb egy Hiranyakashipunál. And he was a little Prahlāda. Pedig egy kis Prahlāda volt, próbált az lenni. Trying to be a little Prahlāda. It's very sad. Nagyon szomorú. When parents don't want their children to be Krishna conscious. Amikor a szülők, nagyon szomorú, amikor a szülők nem akarják, hogy a gyerekük Krishna tudatos legyen. And worse still, Hiranyakashipu began to torture his son. És ugye tudjuk, hogy akkor Hiranyakashipu elkezdte kínozni a fiát. And with this we will continue next week. És ezzel fogjuk folytatni 2 hét múlva. I'd like to thank you for your time and attention. Köszönöm szépen a figyelmeteket és az időtöket. We have a few more slides to go in this section. Ebből a sorozatból, ebből a diasorból van még néhány szlájdunk. How Prahlāda is tortured. Prahlādot hogyan kínozták. His consciousness while he's being tortured. Milyen volt a tudatállapota, miközben kínozták. We'll be hearing about how Prahlāda Maharaj, despite his difficulties and challenges, he continues to preach. Hallunk majd arról, hogy Prahlāda Maharaj a kihívások és nehézségek ellenére folytatja a He has prédikálását. all his school kids, all the demon friends, he has them up dancing and chanting the names of Hari. Az összes iskolatársát, a démon palántákat mindet ráveszi arra, hogy énekeljék Harinak a nevét. And they're all blissful, as you can see. És mindannyian nagyon boldogok, ahogy látjátok. And then the boys ask him, És akkor a fiúk megkérdezik tőle, where does this come from? Where have you got this from? You're so blissful. honnan jön ez a dolog, honnan szerezted ezt, honnan jön ez a boldogság. And it's infectious. Mert hogy ez ragadós. We're becoming blissful in your association. A társaságodban mi is boldogokká válunk. That's a preacher. Ez egy A prédikátor. preacher is blissful. The best solution, the best preaching is to be happy in Krishna consciousness. A legjobb prédikálás az, amikor mi boldogok vagyunk a Krishna tudatban. So then they ask him, where did you get this from? Where's this seed coming from? Jó, honnan jön ez? Honnan jön ennek a magja? So then Prahlāda shares his history. És Prahlāda akkor elmeséli a történetét. How did I get this very beautiful seed of Krishna consciousness? Honnan kaptam meg a Krishna tudatnak ezt a csodálatos magját? And he has great gratitude, És hatalmas hálát érez. immense gratitude to those who have invested in his Krishna consciousness. Óriási hálát érez azok iránt, akik befektettek az ő Krishna tudatába. We should also be extremely grateful. We often give a lot of value to our initiating spiritual master. Sokszor nagyon nagy értéket tulajdonítunk az avató lelki And that tanítómesternek. should only increase, never decrease. És ennek mindig növekednie kell, sosem szabad, hogy ez csökkenjen. But alongside that, we should also maintain and develop and increase. As we taste Krishna consciousness more, we should increase in our gratitude to those who invested in us, including Shiksha Gurus. De emellett akkor nekünk nagy hálát és szeretetet kell érezni azok iránt, a Shiksha Guruk, bakták iránt, akik befektettek a mi lelki életünkbe. So Prahlāda Maharaj is describing how he got to where he is today. Prahlāda Maharaj elmeséli, hogy hogyan jutott el abba a helyzetbe, ahol ott most van. Any disciple wants to know that about this spiritual master. Minden tanítvány szeretné tudni ezt a lelki tanítómesteréről. And then finally Prahlāda Maharaj and a little about the 9 processes of devotion. És akkor végül majd beszélünk arról a 9 folyamatról, amit Prahlāda Maharaj említ, mint az odaadó szolgálat 9 folyamat. We'll talk more about that next week, 2 weeks' time. Két hét múlva fogunk erről bővebben beszélni. Thank you again. Köszönöm még egyszer. Please take shelter of Śrīmad-Bhāgavatam.
kérlek, vegyetek menedéket a Śrīmad-Bhāgavatam. Madeka bandhu mat sangin mad guru man mahadana. It's everything. Mert ez a mindenünk. And as we do that, whatever problems and challenges there are in life will seem minuscule, will be protected, and will maintain and deepen our Krishna consciousness through those. És hogyha ezt megtesszük, akkor minden nehézség az életünkben nagyon parányinak fog tűnni, és hogy fogjuk tapasztalni azt, hogy fejlődünk a Krishna tudatban. If you're suffering from problems, problems will be there, but if you're suffering from problems, then it means that we're not taking sufficient shelter of Bhagavatam and Harinam. A problémák azok ott lesznek, de hogyha szenvedünk ezektől a problémáktól, akkor az annak a jele, hogy nem veszünk megfelelő menedéket a Bhagavatamnál és a Szentnévnél. Grantraj Śrīmad-Bhāgavatam ki! Jai! Shishudanitai Vijay Gauranga ki! Jai! Tribhuvana Sundar Shri Radha Shyam Sundar ki! Jai! Srila Prabhupada ki! Jai! Gaura Bhakta Brinda ki! Jai! Nitai Gaur Premanandi! Ők egy Ānanda Caitanya Prabhu ki! Jai! Gaura Bhakta Brinda ki! Jai!